Köszöntök mindenkit! Mai alkalommal lesz egy Faktórió, és Dávid Gyula fog beszélni. Ez már most... kiderül. A mai alkalommal csak úgy építgetni fogom ezt az új mega laborgyárat, amit ott elkezdtünk. Emellett egy kicsit szeretném megnézni, hogy hogyan kell normálisan elektronikázni ezzel a játékban, úgyhogy megpróbálok egy-két ilyen elektronikus dologgal foglalkozni a mai alkalommal. Aztán, hogyha K nagy úr majd csatlakozni akar, akkor majd meglátjuk, hogy csatlakozik-e. Online indítottam a szervert, és így fogok játszani. Na nézzük, hogy jók a hangok, mert én nem hallok semmit. Elméletileg hallatszódnia kéne mondjuk a játéknak is például. Ó, valamit ölnek valahol. Ja, az nem számít. Hang. Zene az lejjebb. Na, és akkor át is adnám a szót Dávid Gyulának. Még volt tegnap, ugye félbehagytam sajnos a streamet, kicsit elfáradtam így a végére, úgyhogy ezt a maradékot ezt befejezzük, aztán pedig megyünk tovább. Ma ilyen érdekes címek fognak elhangzani, hogy az ötödik elem, a quintessencia, vagy Einstein legnagyobb tévedése, ez ugye a sötét anyag, meg a sötét energiára vonatkozik. Akkor egy ilyen kérdés, hogy mire való a többi részecskés, túl a standard modelleken című előadás, égi és földi fizika, ilyenek lesznek, tehát ezek lesznek ma, és ma pedig még ugye a Higgs részecske nyomában vagyunk. Na, akkor jöjjön Dávid Gyula, aztán ez egy ilyen hosszú stream, tehát így lesznek ilyen zenehallgatásos pillanatok is benne, így DJ-k között. Hol vagyok közben így a térképen? Hó, kezdek megérkezni. El kell majd kanyarodni. Így. Na, ide jöttem, és akkor DJ-nek átadom a szót. Ő folytatja valahonnan. Remélem, hogy nem mondat közepén hagytam abba legutóbb. Na, csá! Néhány hónapon belül bekapcsolják, és nagy valószínűséggel meg fogják találni. Ez az az utolsó részecske, ami hiányzik a standard modellből. Föltekelted? Mert akkor keressük meg ezt meg a folytatásában, ahol az előbb ez itt volt. Nem tudom. Azt hiszem, igen, nem volt az önöreg. Nyilván nem az elméleti embernek adják a Nobel-díjat. Igen, akkor... Jó. Uff. Ő Higgs benne? Na. Igen. Hát, na. No, tehát itt volt az, amit már többször fölírogattam, a standard modellnek a részecske generációi. Tehát ezek azok, amikről beszéltünk, hogy az úgynevezett építőkő részecskék, vannak a leptonok, vannak a kvarkok, kvarkokból három szín, ebből van három generáció, és emellett még volt az a négy közvetítő részecske, a foton, a W és a Z részecske, valamint a gluonok. Na ez ami a standard modellnek az állatkertje, és mindezek mellett ott van, amit nem lehet berajzolni a táblázatba, tehát kívülállóként ott állnék mellett ez a Higgs mező, és a Higgs mezőnek magának a részecskéje, és ez így együtt alkotja a standard modellt. A Higgs mezőnek láthatóan olyan speciális szerepe van, hogy mindezeknek azért van tömege, és a közvetítőknél, amik nincsenek ideírva, azok közül is a W-nek meg az E-nek azért van tömege, mert kölcsönhat ezzel a skalár mezővel. És akkor a skalármező adott neki tömeget, és plusz még az ő részecskéje is létezik. Hogyha ezt így most megtalálják, akkor lezáródik a standard modellnek a felépítése, a kísérleti ellenőrzése, akkor megvan minden részecske, ami benne van. Természetesen nincs kész a modell, mert ugye ez az a standard modell, amit az elején mondtam, hogy hát ebből például le kéne vezetni azt, hogy mennyi a proton tömege, vagy mennyi az üvegtörés mutatója, stb. Szóval egy csomó ilyen dolgot elvileg ebből ki kéne hozni, mennyi az ember életkora. Na. Szóval elvileg az összetett objektumoknak a tulajdonságait is ki lehet hozni. Majd az utolsó előadáson lesz arról szó, hogy természetesen próbálkoznak a standard modellen túlra menni. Korábban már egyszer-kétszer említettem, hogy bizonyos
megfigyelések arra mutatnak, hogy ez még nem a végső szó, tehát például a neutrinoknak az átalakulása, ami a különböző generációk közötti kapcsolatot mutatja, az egy olyan információ, ami nincs benne a standard modellben, de van rá kísérleti bizonyíték, tehát tovább kell menni és tovább bővíteni az elméleti keretet. De mindesetre ez egy nagyon szép és nagyon erőteljes lépés lesz, amikor kerek lesz ez az elmélet. Ahhoz hasonlít egy kicsit, mint amikor Maxwell egyesítette az elektromosságtant és a mágnességet, és bónuszként megkapta az optikát is, mert abból kijött, hogy az elektromosság-mágnesség egyesített elméletében vannak hullámok, amik olyan sebességgel terjednek, és egyre inkább rájöttek, hogy hát ez azonos a fénnyel, aminek máshonnan már tudjuk a tulajdonságait, hogy lehetett még ezt ellenőrizni. Hát csináljunk mesterségesen olyan hullámokat, amik olyanok, mint a fény, csak például nem akkora frekvenciájuk, és akkor vettek ilyen nagy vasdarabokat, amikben áramokat folyattak, és akkor a labor másik oldalán azt mondta, hogy kattát, felfedezték az elektromágneses hullámokat, az elméletnek a megjósolt következményét. Jó? Tehát ilyen értelemben ez most a záróköve lesz a standard modellnek a felépítésének, hogy meg fogják találni ezt a hiányzó objektumot, és ezzel visszamenőleg azt is igazolják, hogy nem csak a részecskére létezik, hanem maga a Higgs mező is létezik, és a Higgs mezőnek ez a másik tulajdonsága, amit eddig is felhasználtok és hittünk benne, hogy ő adja a részecskéknek a tömegét, az egy jó kis tulajdonság, és az is igaz, tehát az egész elmélet konzisztens és jól működik. Na, és akkor most jön az egészben még egy csavar. Ugye mikor született a Standard Model? 73-ban. Akkor már a nagy bummot is eléggé komolyan vették, tessék emlékezni, 64-ben fedezték fel a háttérsugárzást. 73-ban jelent meg Weinbergnek az a könyve, az első három perc, amiben ott volt a fülszövegbe, hogy most már a nagy bummot éppen olyan tudományos ténynek kell tekinteni, mint a bolygóknak a kopernikusi rendszerét. Ha valaki nem hisz benne a bolygórendszerben, hát az menjen a sóhivatalban, ne tekintse magát tudományos embernek, ugyanígy a nagybombot is komolyan kell venni. Amikor a 73-ban a részecskefizikai standard modell is kialakult, akkor a következő években elkezdték igazolni. Rögtön 73-ban már az egyik következményét kimutatták, arról már beszéltem annak idején, hogy egy semleges gyenge áramot, tehát a Z részecske által közvetített kölcsönhatást kimutatták. Magát a V meg a Z részecskét 83-ban találták meg, tehát jöttek be sorba a modellnek az előrejelzései. És ekkor volt az, hogy két amerikai fizikus, Guth és Teinhard zseniális módon arra gondolt, hogy na jó, hogyha ez a dolog létezik, speciál létezik ez a skalármező, ez a Higgs mező, hát akkor ennek biztos van valami kozmológiai következménye is. Ugye eddig már sokat beszéltünk arról, hogy ezek a részecskék, ezek a mindenféle objektumok, meg ezeknek a kötött állapotai, ezek annak idején ott voltak abban a forró tűzlabdában, mert a fotonok tudnak mindenféle részecskét kelteni, az összes elemi részecskét, meg az antirészecskét, meg a mindenféle kombinációit. No, de van ez a furcsa dolog, ez a Higgs mező is, ami nyilván ő is ott volt a tűzlabdában, de őnek ez a másik tulajdonsága, hogy a értéke az nem nulla, az is megjelenhet-e kozmológiai szinten? Ezt kérdezték. Tehát egyszerűen azt kell csinálni, hogy elő kell venni a általános relativitás elmének az Einstein egyenlőjét, amiről az elején beszéltem, és amik mit mondanak, hogy nézzük meg azt a bizonyos mennyiséget, ugye mondtam, hogy energiatenzort, amiben össze kell gyűjteni az adott anyagfajtának az energiáját, az energia áramát, a nyomását, stb. Ezeket szépen be kell rakni az Einstein-féle egyenletekbe, és akkor megmondják, hogy hogy görbíti ez a teret. Nézzük meg erre a fajta anyagra. Mit jelent ez, hogy eddig már tudtuk, hogy ilyen típusú részecskék, olyan típusú, olyan anyag van, mindegyikre ki lehet számítani, hogy görbíti a teret. Itt most a részecske fizikusok feltételeztek egy új fajta anyagot. Hát akkor megnézzük, hogy ez hogy görbíti a teret. Betették az egyenletekbe, és kiderült, hogy teljesen furcsa módon, nincs itt semmiféle parahívő meg egyebek, akkor megsúgom, antigravitációsan görbíti a teret. Tehát parahívő nincsen, azt mondtam. Igen. Hey. Mi van? Nincs ott. Jó. Na, tehát, mert közben ott elkezdődött a sugdolózsát, tehát lehet, hogy mégis van itt. Jó. Szóval antigravitációsan működik, azaz
lehetett olyan megoldásait kapni az Einstein egyenleteknek, hogyha ilyen mező van benne, akkor egyszerűen taszítják egymást az objektumok tisztán gravitációsan. Ami ugye elég cigi, én annak idején vizsgáztam abból, hogy Einstein bebizonyította, hogy nincs antigravitáció. Utólag az ember azt mondja, hogy hát hogy lehetett ilyen marhaságot beszélni. Nyilván nem marhaságot beszéltek, hanem voltak bizonyos előfeltevések arra, hogy az a bizonyos dolog, amit a gravitáció forrásaként, az anyag tulajdonságainak az összegezéseként az ember beír az egyenletekbe, annak az mi. És amiket akkor ismertek, azoknál az anyagoknál mindig pozitív gravitáció vonzás jött ki. Kiderült, hogy ez a fajta, ez az egyetlen olyan speciális fajta dolog, ez a skalármező, ami éppen ellentétes előjele jelenik meg ott az egyenletekben. És akkor hát, ha valaki korábban ilyen számításokat végzett, előfordulhat, azt mondta, hogy Istenem, hát tudjuk, hogy benne van a tankönyvekben, hogy ez a mező, ez a valóságban nem létezik. Na de most 73 óta, mióta a standard modellnek a része, azóta komolyan kell venni, hogy ez létezik. És akkor megnézhetjük, hogy milyen tulajdonságai vannak. Most én egy olyan újabb dolog, amiről már szintén többször beszéltem, hogy az univerzum tágulási történetének egy érdekessége az, hogy olyan korszakokra osztható, amikor mindig egy-egy korszakban egy adott fajta anyag dominált. Tehát volt egy uralkodó párt, vagy kormány, vagy mit tudom, és akkor annak a hatása szabta meg az egészet, akkor jöttek ilyen forradalmi időszakok, amikor gyorsan, nagy ütemben változások zajlottak le, aztán konszolidálódott a helyzet, és akkor egy másik fajta anyag volt. Tehát így volt hadronkorszak, leptonkorszak, később sugárzási korszak, később atomos korszak, tehát hogy miféle részecskék voltak azok, amik nagy tömegben ott voltak, amiknek az állapot egyenletét, amiknek a paraméterei közötti összefüggéseket figyelembe kell venni és beírni az egyenletekbe. És ez a különböző részecske, a különböző anyagfajtákra más és más. Most például olyan állapotegyenletet kell beírni, ami a galaxis pornak az egyenlet. Az anyag jelentős része ilyen porformában van, egymástól távoli anyagcsomók, ezek a galaxisok, és egymással nem ütköznek. Ez olyan, mint a sivatagi porvihar. Mozognak, de nincs közöttük ütközés. Ha ennek az egyenletet írjuk be, akkor sikerül levezetni azt, hogy most hogy tágul az univerzum. Korábbi korszakban, amikor forró volt, sok volt benne a sugárzás, akkor a sugárzás volt az, ami dominál. Menjünk kicsit vissza, akkor másik. Azt a kérdést tették föl, ezek az amerikaiak, hogy volt-e olyan korszak, amikor ez a skalármező dominált, lehetséges-e ez, tehát be tudjuk-e illeszteni az univerzum történetébe azt a korszakot, hogyha ez ugye egyáltalán létezik. Részecske fizikai modell szerint létezik, akkor be tudjuk-e illeszteni, és hogyha igen, akkor ennek milyen következményei voltak. És kiderült, hogy drámai következményei voltak, majd mindjárt ezt megmutatom. Az egészben az a szép, hogy ilyesmit nagyon sokan csináltak. Tételezzük föl valami hülye anyagfajtát, valami hülye egyenletet, tegyük be az egyenletbe, és akkor vum, majd kijön valami. De ők ezért tételezték föl. Tehát nem azért találták ki ezt, hogy a kozmológiának valamilyen nehézségét megmagyarázzák. Tessék emlékezni az Okkán borotvájára. Az azt mondja, hogy ne tegyünk felesleges hipotéziseket, ne tegyünk olyasmiket, amit direkt azért vezetünk be, hogy most valami kis nehézséget megmagyarázzunk. Próbáljuk a legkevesebb önkényes feltevéssel kiokoskodni az elméletünket, az a jobb elmélet, amiben kevesebb önkényes feltevés van. Nagyon sok mindent meg lehet oldani, hogy az ember számol a elfogadott elméletben, beleütközik egy nehézségbe, gyorsan kitalál valami ellendolgot, hogy még létezik valami, ami pont arra való, hogy ezt kimagyarázza, megyünk tovább. Ilyeneket könnyű csinálni. Ez olyan, mint amikor a ókoriak úgy magyarázták a világot, hogy miért dörög az ég? Hát Zeus haragszik a feleségére. Miért apadt el a forrás? A forrás istennője megharagudott ránk. Jó? Miért harapott meg az oroszlán? Mert az állatok istene ezt mondta. Mindennek megvolt a saját különbejárató istene, minden jelenség mögé külön egy magyarázat. Ez nem racionális dolog. Valahol olvastam egy ilyet, hogy ehhez képest micsoda marha nagy racionális fejlődés az egy isten hit, mert ott egy istenek a haragjával mindent meg lehet magyarázni. Na, mindesetre itt valahogy ez történt, hogy nem kellett külön a kozmológiai nehézségekre, majd mindjárt mondom, hogy milyen nehézségekről volt szó, nem kellett arra kitalálni valamit, mert a fizika másik ága, a részecske fizika prezentálta, azt mondta, hogy íme, szerintünk van ez a mező, és ezek az okos emberek, ezek megnézték, hogy ennek miféle kozmológiai következményei vannak. Furcsa következményei voltak, és döbbenetes módon ezzel a kozmológiának, az akkori állapotának egy csomó nehézségét megoldották. Tehát milyen nehézségei voltak a kozmológiának? Ugye a sztorit azt már többször meséltem, tehát 64-ben már megvolt a
a háttérsugárzás, akkor kezdve komolyan vették, és kiszámolták a részleteket. Attól közben beszélhetünk fizikai kozmológiáról, nem csak geometriáról. A következő 10 év alatt lényegben egy csomó dolgot kiszámoltak, és akkorra már összegyűlt ugye a standard bizonyíték. Mi a nagy bum bizonyíték? Az univerzum tágulása, tehát a galaxisok távolodása, a háttérsugárzás, ami annak a hajdani forró anyagnak a vízfénye, és, tetszik emlékezni, a hidrogén-hélium arány, tehát a könnyű elemeknek az elosztása. Volt egy olyan korszak, amikor az univerzum már elég meleg, még elég meleg volt, hogy menjenek a magfúziós folyamatok, de már nem volt elég meleg ahhoz, hogy a protonok szétessenek, és az alatt legyártotta a könnyű elemeknek egy részét, utána ez megállt, és ha nagyon érzékenyen függ az, hogy mennyi könnyű elem lett, nagyon érzékenyen függ attól, hogy milyen gyorsan tágult az univerzum, és ezzel lehetett ellenőrizni az elméleteket. Na ez a három fő bizonyíték. Tehát ilyen értelemben akkor már ezt komolyan vették. Most volt néhány nehézség, elkezdték számolgatni a részleteket, minden. Volt néhány apró nehézség, ami nem cáfolja a modellt, csak olyan kényelmetlené teszi. Hogy rendben van, hát hiát véletlenül kijött. Az egyik nehézség az úgynevezett mágneses monopólusokkal kapcsolatos. Mi az a mágneses monopólus? Ezekben a bizonyos egyesített elméletekben, ahol próbálkoznak a standard modellnek ezt a két komponensét, a elektrogyenge elméletet és az erős kölcsönhatás elméletét egyesíteni, azokban egy csomó újfajta részecske lép fel. Az egyik az úgynevezett mágneses monopólus. Tessék megint visszagondolni arra a bizonyos ősi tűzgömbre, amiben minden létrejön, ami lehetséges. Hát hogyha az elmélet megengedi mágneses monopólusoknak a létezését, akkor azok létre is jöttek ottan. Semmi nem tiltja meg, akkor kozmikus Murphy törvény szerint ezek vannak is. Termikus egyensúlyban könnyű számolni, de erről is volt már szó, hogy akkor nem kell tudni a részleteket. Termikus egyensúly paramétereiből ki tudom számítani, hogy mennyi jött létre az adott típusú objektumokból. Tudom, hogy a világ hogy tágult azóta. Azt is tudom, hogy ezek, vannak olyan objektumok, amik elbomlottak. Vannak, amik egymással találkoztak. Hát a mágneses monopólus nem tud elbomlani, olyan, mint egy csomó a kötélen. Ide-oda lehet tologatni, de nem lehet nyelvarázsolni. Tévébe lehet menni, hogyha el tudjuk varázsolni belőle. Jó? Tehát két ilyen csomó meg anticsomó találkozhat, és akkor kisimul a kötél, de egy csomó csak úgy tologatni lehet. Hát ki lehet számítani, hogyha tágul a világ, akkor köbméterenként hány ilyen mágneses monopólusnak, vagy köbfényévenként hánynak kéne lenni. Ezeket lehet detektálni. Csinál az ember egy hurkot, szupravezető, mit tudom én, megnézi, hogyha átszalad rajta egy mágneses monopólus, akkor bizonyos áramlökés keletkezik, meg lehet különböztetni a másfajta részecskék által létrehozott lökéstől. És keresték, és nem találták. És az jött ki, hogy akkor valami nagyon nem stimmel ebben a modellben, mert a standard modellből kiszámoltuk, hogy mennyinek kéne lenni, abból azt is ki lehet számolni, hogy ha egy évig kihagyom a detektort, akkor mit tudom, 8 beütést kéne észteni, és egyet se észteltem. Már gyanús. Ez az egyik nehézség. A másik nehézség az volt, tessék visszaemlékezni azokra a Friedman görbékre, vannak olyanok, amik egy visszapottyannak, vannak, amik elmennek a végtelenségig. És sokáig nem tudták eldönteni, hogy melyiken vagyunk. Most meséltem már, hogy néhány éve derült ki, hogy pont rajta vagyunk azon az elválasztó görbén, ami visszapottyannak, meg az elröppennek éppen elválasztja. Az, hogy ehhez közel vagyunk, azt már régen is tudták. Miért? Mert pont azért, mert nem tudtuk eldönteni, hogy a visszaeső vagy a elrepülő ágon legyünk. Hogyha nagyon messze lennénk az elválasztó görbétől, valamelyik gyorsan visszaesőn, azt már korábban észrevették volna. A mérési bizonytalanság azt mondtam, hogy valahol itt, de mindegyik visszaeső görbe. Ha meg itt lennénk, akkor mindegyik a végtelenségig röpülő görbe, és hogy melyiken, azt majd megmérjük. Pont itt ennek a környékén vagyunk, és a megengedett tartományba beleestek a visszaeső, meg az elrepülő görbék is. Ezt úgy szokták fogalmazni, hogy simasági probléma, ami teljesen rossz fordítás. Síkságinak kéne fordítani, az meg nagyon mást jelent. Azt kérdezi, hogy miért ennyire sík a világegyetem? A Friedman modellekben azok, amik időben végesek és így visszahuppannak, azok térbeliek is végesek és gömbölyűek. Olyanok, mint a Föld gömb, csak térben egy-egy nagyobb dimenzióba kell elképzelni. Egy gömbnek a felszíne véges, nincs határa, nincs cél, ahol lelógassuk a lábunkat, és hogy tágul, akkor ennek változik a felszíne, de mindig véges marad. Most ezt kéne térben egy dimenzióval nagyobb elképzelni, egy olyan gömb, aminek a térfogata véges, de nem úgy, hogy benne vagyunk a gömb belsejében, mert egy olyan világ, minden irányba lehet menni, de amikor nagyon messzire megyünk, akkor egyszer csak találkozunk. Mint amikor az északi sarkon elindulván a déli sarkon összefutunk.
jó? Ennek megvan a matematikai leírása, tehát ez a net hipergömb. Ez van akkor, hogyha a Friedman modell időben véges, akkor egy térben is véges. Azaz pozitív görbület. Hogyha a szétreppenő, a végtelenül szétreppenő görbéken vagyunk, akkor meg ilyen hiperbolikus jellegű bolyai Lobachevsky térrel írható le, az ilyen nyerekfelülethez hasonlít valahoz, annak a térfogata végtelen. De az is görbül, csak negatívan görbül. A kettő közötti határ esetben pont sík a tér. Téridő görbe, de annak a térszerű metszet, tehát egy adott pillanatban a tér, az pont sík. És ugye azt mondta az akkori tapasztalat, hogy elég közel vagyunk ehhez a sík értékhez. Miért annyira sík a világegyetem? Hiszen lehetne sokkal görbébb. Pozitívan lehetne sokkal görbébb. Negatívan miért pont annyira sík? Nyilván ez nem cáfolat. Hát miért ne? Miért esik egy paraméter értéke mínusz 1 és plusz 1 közé, holott lehetne mínusz 42 millió és plusz 52 ezer is? Jó? Hát miért ne? Tehát ez nem cáfolat. Csak olyan furcsa. Jobb lenne, hogyha lenne egy magyarázata, például lenne egy alapelv, amiből levezetnék, hogy a paraméter pont nulla, akkor megnyugodnánk, hogy ott vagyunk, és a mérések azt mondták, hogy mínusz 1 plusz 1 között van, későbbi mérések majd pont beszorítják, mert elméletileg tudjuk, hogy pont nulla. Akkor lehetne érteni. Jó? De nem volt semmilyen érv, ami ezt kimagyarázza. Ez volt a simasági probléma. És van egy másik, ami viszont sokkal durvább és mélyebb problémája volt a kozmológiai modellnek, az akkori állapotának. Hát már sokat beszéltünk arról, hogy a kozmikus háttérsugárzás minden irányból egyforma. Innen is jön, onnan is jön, különböző irányokból érkezik, és egyforma. Mi egyforma benne? A hőmérséklet. Tehát mindig plangörbe, ami egy darab hőmérséklet értékkel jellemezhető. Miért ennyire egyforma? Miért van az, hogy a szobának abban a sarkában, meg ebben a sarkában, meg itt ugyanakkor a hőmérséklet? Hát mert termikus egyensúly van. A részek energiát cserélnek egymással, lögdösik, adják át az energiát, kialakul egy termikus egyensúly. Hogyha az univerzum is ilyen lenne, kialakulna a különböző távoli részei között a termikus egyensúly, akkor persze, hogy egyforma hőmérsékletű. De az univerzum tágul. Lehet követni visszafelé a részeit, és vannak olyan részek, amikről kiderül, hogy sose voltak egymáshoz elég közel ahhoz, hogy termikus egyensúlyba kerüljenek. Megint csak matematikai jellegű hasonlatokat lehet mondani. Tessék elképzelni, hogy még a régen, még a rádió felfedezése előtt vitorlás hajók közlekednek, megyek a vitorlás hajóval, és észreveszem, hogy arra messze a láthatár szélén felbukkan egy vitorlás hajót, még nem is látom, csak az árbockosarat, és ott valaki integet zászlóval is üzen nekem valamit. És elnézek a láthatár másik oldalára, és ott is felbukkan egy hajónak az árbocka, és onnan is üzenik ugyanazt. Ez a két hajó egymást nem látja így a földgörbületemet, én is éppen hogy látom őket. Tetszik érezni? Egymást nem látják, egymással nem tudtak beszélni, honnan a csodából tudják, hogy mit üzenjenek, mert ugyanazt üzeni mind a kettő. Körbenézek, és akármerre a láthatár, minden szélén ott áll egy hajó, és mindegyik üzeni nekem ugyanazt. De egymással nem tudtak beszélni. Ki mondta meg nekik? Nyilván valami olyan elképzelés nem, hogy valami közös kikötőből jöttek, és ugyanaz az információjuk van. De hogyha itt az egészet beteszem az egész univerzumnak a tágulási sztoriába, az akkor érvényes tágulási sztoriba, a Friedman modellekbe, akkor az jön ki, hogy nem stimmel. Ezek sose voltak egymáshoz elég közel ahhoz, hogy beszélgetni tudjanak, ezek az anyagdarabok, amik ott vannak. Mi az, hogy beszélgetni ilyen értelemben, hogy kapcsolatba, termikus kapcsolatba lépjenek, kicseréljék az energiát, hát legalább annyit üzenj meg neki, hogy nálam 300 fok a hőmérséket, állíts be te is annyira a termosztátot. Legalább egy üzenet menjen el, nyilván valóságban sokkal több ütközés meg egyéb kell, hogy kiegyenlítődjön a hőmérséket. És ennek ellenére azt látom, hogy akármerre nézzek az univerzumban, mindenhonnan egyforma sugárzás jön ki. Ez a horizont probléma. Túl vannak egymás horizontján, mégis egyformák. Miért üzenik nekem ugyanazt mindegyik a 2,7 Kelvin információt morzézja nekem? Ezek a problémák fennálltak. Erre lehet válaszolni az, hogy véletlen. Hát nagyon gömbölyű volt az univerzum kezdetben. Olyannak teremtődött, vagy úgy jött létre ott a nagybum környéke, hogy mindenhol egyforma hőmérséket, aztán az ott a tágolt, és most is mindenhol egyforma hőmérséket. Ezt lehet mondani. Az ember azt mondja, hát mondjál valami jobbat. Szóval nem mondhatom azt, hogy ez cáfolata az elméletnek, de jobban érezném magam, hogyha valami mélyebb magyarázat lenne. Na és akkor kiderült, hogy ezzel az ötlettel, amit a részecske fizikusoktól elővett Higgs mező
nek a kozmológiában való alkalmazásával csináltak, ezzel ezeket a nehézségeket egyszer csak meg lehetett oldani. Na, akkor most ez a másik fólia. No, itt vannak ezek a görbék, ez amit mutattam az előbb, tehát a simasági probléma. Itt vannak a visszahuppanó görbék, meg a végtelenik menők, és kiderült, hogy ebben az intervallumban vagyunk. Most itt vagyunk, és valahol itt. Azóta már pontosabban tudjuk, hogy rajta vagyunk a piros görbén. Ugye ezt az egészet úgy is lehetett fogalmazni annak idején, hogyha a világegyetemnek a sűrűsége ma meghalad egy kritikus értéket, akkor a gravitáció győz, és a szétrepülő galaxisokat össze fogja húzni. Ha a kritikus érték az értéknél kisebb, akkor meg a szétrepülés fungja fog győzni. És akkor azt mondja az ember, hogy hát mit tapasztaltunk, hogy az akkori mérések azt mondták, hogy a sűrűség a kritikus értékhez kapcsolva, viszonyítva 1/10 és 1 egész között van. Ez mondjam, köznapi életben nem túl jó becslés. Szükségem van 100 000 forintra, hát 10 000 és 1 millió között valamit adnak nekem. Hát jobb, inkább pontosan mondják meg, hogy miről van szó, vagy főleg, ha tőlem kérik. Tehát ez eléggé bizonytalan. No de, hogyha én követem visszafele ezeket a görbéket, hát meddig kell követni? Hát addig, amíg tart a fizikám, meddig tart? A kvantumgravitációs korszakig. Ugye arról volt szó, hogy azt majd önök vagy a fiai generáció fogja, vagy lányai generáció fogja kidolgozni a 2050-es években a kvantumgravitációs korszakot. Az itt az univerzumban megfelelt 10⁻⁷ másodpercnek, az előtti korszakig kell visszakövetni. Ezek a görbék összetartanak, és ez az érték is változik. Ott annyira pontosan voltak beszabályozva azok a görbék, hogy 60 000 pontossággal rajta kellett lenni a piros görbén. Ha nem 60 000 pontossággal tettük volna rá, hanem csak egy kicsit kisebbel, akkor már így nagyon széttartottak volna egymáshoz képest a görbék. Ha még ennyi idővel a nagybum után, még ma is, annyira közel vannak egymáshoz, hogy össze lehet őket téveszteni, az azt jelenti, hogy itt nagyon-nagyon közel voltak. Valóban ez az a szőnyeg, ami alá besöpörjük, amit nem értünk, hogy hát a kvantumgravitációs korszak kidomálja majd, de ott akkor valami nagyon-nagyon finoman célzó berendezésnek kellett működni, ami nagyon rátette arra a piros görbére, hogy még most is rajta legyen. Erre mondok egy nagyon egyszerű mechanikai hasonlatot. Tessék elképzelni egy ingát, meglököm, így leng. Ha nagyon meglököm, akkor egy körbe megy és pörög, rúd ingára kell gondolni, nem mazzakos ingára, és akkor lehet különböző sebességgel meglögdösni. Tudok neki akkora sebességet adni, ki lehet számítani, hogy mennyi energiát kell neki adni, pontosan kétszer így a rúd hosszának potenciális energiája legyen, meglököm, fölmegy, és akkor itt a tetején meg fog állni, mert ott fogy el majd az energiája. Ha egy kicsit nagyobb energiát adok neki, átlendül, ha egy kicsit kevesebbet, akkor vissza fog menni. Mennyi idő alatt ér föl a tetejére? Hát ezt egyszerűen ki lehet számítani végtelen idő alatt. Megy föl és egyre lassul. Tessék elképzelni, hogy ez a rúd már fönn jár, egy 1000 fokra jár a csúcstól, és még mindig mászik föl, mint a csiga, és akkor megpróbálom megmérni. Valamilyen pontossággal meg tudom mérni, de ha nem tudom egészen pontosan, egy pici bizonytalanságom van benne, akkor még mindig nem tudom eldönteni, hogy 10 millió év múlva átlendül, aztán szép lassan le fog jönni, vagy 10 millió év múlva még a tetőre egy picit megáll, és akkor vissza fog fordulni. Tehát ez felel meg ennek. Ha nagyon pontosan becéloztuk, de ez persze itt rettentően precízen kell beállítani, 10 000 év múlva érjen oda a csúcshoz. Miért nem csinálunk ilyen kísérletet? Mert az ingát nem lehet elszigetelni a környezettől. Hogy egy ilyen érzékeny rendszer, aminek a paraméterei pici változására, a minőségi különbség elkezdtek, hogy átlendül vagy visszafordul, ha a szoba túlsó oldalán repül egy légy, akkor annak a légynek a szárnyának a rezgése át tudja billenteni. Nem lehet elszigetelni a környezettől. Na de hál' Istennek az univerzumnak nincs külső környezet, szóval a légy az nem szólhat bele, nem köphet bele a levesbe. Tehát itt akkor tényleg arról van szó, hogy ha még ennyi idő után is még így ilyen bizonytalan, akkor itt az elején ott nagyon pontosan kellett meglökni. 60 000 pontossággal. Mi történt volna, ha nem 60, hanem csak 50 000 pontossággal céloz? Az azt jelenteni, hogy már nagyon régen kiderült, hogy akkor kb. 5 millió év múlva az univerzum összeroppant volna, vagy 5 millió múlva már annyira szétrepült volna, hogy később nem lett volna alkalma a galaxisoknak összejönni, mert olyan messze lettek volna az egyes részecskék, hogy a gravitáció már nem tudta volna őket összehúzni. Tehát ennyire pontosan kellett az elején elindítani, hogy sokáig meglegyen. Mondom másképp is, a Planck idő
az egy olyan idő, amit ki lehet, valamikor egyszer felírtam a képleteket, ki lehet okoskodni az univerzum alaptörvényeinek az adataiból. A gravitációs állandó, ami ugye mindenre vonatkozik, a Planck állandó, a kvantumelmélet, és a fénysebesség, ami szintén egy univerzális elméletnek az adatai, ebből lehet felírni a Planck időt. Úgy is mondhatom, hogy egy kvantumgravitációs relativisztikus rendszernek ez a természetes frekvenciája. Olyan, mint amikor az ember ennél az ingánál, az inga hosszából, stb.-ből kiszámítja, hogy ennek az 1 másodperc a természetes lengés ideje. És ahhoz képest nagyon hosszú ideig megy a rendszer, ahhoz nagyon speciális kezdő állapot kell. Egy általános esetben körülbelül ilyen másodperces rezgéseket fog végezni, vagy körülbelül másodperces forgásokat. Az, hogy 10 000 évig megy így, és nem történik vele semmi, az egy furcsa véletlen. Oké? Tehát az, hogy 60 nagyságrenddel túlélje az univerzum ezt a Planck időt, mert tényleg pont ez van, ez 10⁻⁴⁰ másodperc, és most mennyi van? 10⁻⁸ másodperc telt el az univerzumban, 2 hányadosa kb. 10⁻⁶. Tehát 10⁻⁶ szorosan túléltük ezt a kezdeti, vagy a természetes időt. Ez azt jelentette, hogy 10⁻⁶ pontossággal nagyon be kellett állítani a kezdő paramétereket. Hát ez, amit azt mondja az ember, hogy lehet, hogy véletlenül így volt, de jobb lenne, ha ezt valaki megmagyarázza, hogy miért pont így van. Oké, ez volt ez a simasági probléma. A horizont problémát azt valahol lerajzoltam, de itt éppen nem szerepel. Na és akkor hogy magyarázza meg ez a modell? Ez a modell a következőképpen tudta megmagyarázni ezt a értéket. Valahol ez is le van rajzolva, mindjárt megkeressük. Nincs itt lerajzolva. Ez az anyag, ez a bizonyos Higgs mező, ez egy olyan anyag, hogy amikor ő dominálja az univerzumot, akkor antigravitációs hatások lépnek föl. Tehát az univerzum tágulási görbéi hirtelen, valahol csak lett rajzolva, nincs itt. Hirtelen ezek a görbék, ezek átcsapnak a szokásos, az itt lerajzolt ilyen lassan tágulóból átcsapnak gyorsulva táguló görbékké. Inkább oda le fogom rajzolni, csinálom. Van itt még fólia? Olcsuk akkor ezt le. Ez nem világít? De, na jó. Na, ilyen görbéket kell elképzelni. Tehát itt vannak ezek a tágulási görbék. Miért laposodnak? Ugye erre múlik az idő, ez pedig a távolság. A meredekség egyre csökken, mert a gravitáció fékezi az anyagot. Ugye úgy gondolták korábban visszafele követve, hogy itt a nagy boom. És el lehet képzelni, hogy ha volt korábban az a korszak, amikor ez a speciális anyagfajta dominált, akkor egy ilyen korszak volt, amikor ellentétesen kunkorodott, így, stimmel? Így kunkorodott az egész. Mert ekkor a meredekség folyamatosan nő, egyre nagyobb lesz, és ezt akárhogy fogalmazzuk, ezt antigravitációnak kell tekinteni. Ez olyan eretnekségnek tűnt, de hát ebből az elméletből egyértelműen ki, hogy a skalármező az antigravitál. Sajnos nem úgy antigravitál, hogy holnap lehet szabadalmaztatni az antigravitációs autót, és akkor én itt lebegve fogok megjelenni, és nem fogok annyira léhegni, amikor megérkezem. Sajnos ez nem következik ebből, sőt az ellenkezője következik, gyors, kiszámoltuk persze, de ebből nem lehet antigravitációs autót gyártani. Most ennek megint van egy érdekes politikai történet, ennek a sztorinak, ha még nem mondják. Annak idején a 60-as, 70-es években a nagy bumnak volt egy nagy ellensége, a nagy Szovjetunió. Egyebek között azért, mert azt mondták, hogy ez burzsoá áltudomány, hiszen a T=0 pont bevezetését lényegében a pápa szorgalmaz, tehát ez a világ teremtésének a bevitele a tudományba, az Úristen becsempészése, a teremtés mitosznak a bevitele a tudományba. Volt egy nagy orosz tudós, Zeldovics, aki azt mondta, hogy hát elvtársak, ez a következőképpen működik. Megyünk visszafelé az univerzum történetébe, ott egyre melegebb volt. A fizikánkat alkalmazzuk a egyre korábbi korszakokra, és kiszámoljuk, hogy mi volt. De természetesen csak addig tart a számolás pontossága, ameddig a fizikánk tart. Azon túl már csak extrapoláció van. Na most odáig, amíg
adtatok pénzt, hogy építsünk gyorsítókat. Odáig kiszámoltuk a fizikát, és addig ez jött ki. Adjatok pénzt, és építsünk nagyobb gyorsítókat, akkor megismerjük a még nagyobb hőmérsékletek fizikáját, és hát ha más jön ki. Akár az is elképzelhető, hogy valahol, akkor még mondjuk itt tartodak, hogy valahol később lesz egy olyan pont, ahol ez a görbe meg fog így változni, és a mínusz végtelenig fog így kunkorodni. Jó? És akkor milyen világmodell lesz? A világ mindig létezett. Engels megmondta, hogy a világ végtelen. Nagyon jó. És szépen lassan így tágult, és egyszer csak van egy ilyen érdekes pont, ahol a tágulás megváltozik. Idősebbek még emlékeznek, hát ez a mennyiség átcsapás a minőségbe. Jó, hát ezt mondta, és akkor a Központi Bizottság lelkesen bólogatott, és adtak pénzt gyorsítókra. Na és mindesen ezt a modellt ezt publikálták, itt Pesten is volt, Zeldovics is elmesélte, és hát ez közismerté vált, és ezek az amerikaiak viszont azt mondták, hogy nálunk ott nem volt központi bizottság, hogy rendben van, előfordulhat, hogy volt az univerzum történetében egy ilyen antigravitációs korszak, amit egy speciális anyagfajtának az Einstein egyenletekbe behelyettesítés felett számolni, na, de azelőtt meg lehetett egy másik korszak, és akkor itt volt a nagy bum. Ezt már nem tetszett annyira a központi bizottságnak. Tehát, hogy ez megint csak nem egy ilyen Engels megmondta, hogy végtelen a világ című szöveg, hanem hogy ez egy korszak, hogy volt egy olyan korszak, amikor így tágult, volt egy olyan korszak, amikor az az anyagfajta dominált, amelyik gyorsította a tágulást, és utána ennek vége lett, és átálltunk egy ilyen másik korszakra. Na, hát ez lett az inflációs modell. És ez jött ki akkor, amikor elővették ezek az amerikaiak azt a bizonyos Higgs-mezőt, és a Higgs-mezőt behelyettesítették az Einstein-nek, ahol kijött egy ilyen korszak. És ez egészen durva paraméterértékeket adott. 10 a mínusz 33-on másodperccel a nagy bum után, ugye ez egészen pici, a kvantumgravitáció az még odébb van, az 10 a mínusz 45-nél van. 10 a mínusz 33-nál elkezdődött ez, és mondjuk 10-32-ennél már be is fejeződött. Az egy másodperc az még messze odébb van. Na, de ez alatt egy egységnyi szakasz 10-60-on szorosára nőtt, nem fért ki a táblára, tehát ezt úgy tessék elképzelni, hogy ennek a szakasznak ez a szakasz 10-60-on szorosa óriási nagy lett, és utána egyszer csak véget ért. Tehát ez most már nem egy, hogy mondjam, filozofusok megrendelésére született kimagyarázós modell, hanem egy olyan értelemben teljesen tisztességes tudományos modell, ami azt mondja, hogy az univerzum történetében különböző anyagfajták váltották egymást, és amikor az egyik ott volt, és annak a tulajdonságai domináltak, akkor éppen kijött egy ilyen exponenciálisan gyorsuló tágulás. És aztán ennek egyszer csak vége lett. Miért is? Próbáljuk megérteni, hogy mi közelnek az eddig elmondottakhoz, hogy miért is ilyen ez az anyagfajta. Nézzük meg, hol az a... itt van valahol. Így van, pontosan. De ez nem ellentmondás. Ez nem nem mond ellent a relativitásnak. Talán már egyszer lerajzoltam, akkor már lerajzolom azt is megint. Képzeljék el akkor a következő dolgot. Itt van egy nagy lufi gömb. Gumi gömb, és erre építettek városokat. Egy város. Egészen érdekes, ma ezt az egyik órában már lerajzoltam ugyanezt. És akkor itt ki van írva, hogy mennyi 130-ra szabad közlekedni. És akkor elindulok egy autóval a másik városba, ami 390 kilométerre van, és azt mondom, hogy odaérek 3 óra alatt. De a lufi tágul. Fújják föl a lufit, és megtettem egy óra alatt 130 kilométert, de most már ekkora a lufi itt a városom, és elmentem idáig, és nem 260 kilométerre van, hanem még mindig 300 kilométerre van. Ajaj, biztos menekül előlem a város. De előfordulhat az is, hogy olyan gyorsan fújják fel a lufit, hogy én megtettem egy óra alatt 130 kilométert, és most már 500 kilométerre van. És akkor sose fogok odaérni. El lehet képzelni? És akkor elmegyek a rendőrséghez, és feljelentem a várost. Megszegte a közlekedési szabályokat, mert 130-nál gyorsabban menekült előlem. A város bemutatja a bizonyítékokat, hogy a házak jól le vannak horgonyozva a gumiba, el sem mozdultak onnan, egy kukkat nem, hogy 130-nál nem mentek, hanem semennyivel nem mentek. Egyszer nem mozdultak. Nem a városok mozogtak, hanem a tér tágultak, a gumi volt, a tér tágult.
láthatóan ennek a kettőnek semmi köze egymáshoz, tehát durván szóval merőleges a gumiban való mozgás és a gumira merőleges irányú tágulás, ez két teljesen különböző dolog. A gumi tágulását nem tiltja semmiféle közlekedési szabály. Az történt, hogy igen, fénysebességnél gyorsabban nőtt a pontok közötti távolság, de a pontok nem mozogtak egymáshoz képest, hanem köztük fújták fel a teret. Oké? Okay? Ez nehéz így elképzelni, de matematikailag ez szépen kijön, és ezzel a hasonlattal reméletek valamennyire el lehet hinni. Tehát ekkor tényleg olyan pontok, amik egymáshoz közel voltak, azok egymástól nagyon messzire kerültek, és most jön a magyarázat, hogy miért jó ez nekünk, mert kezdetben viszonylag közeli pontok között kialakulhatott a termikus egyensúly. Beállt a hőmérsékleti egyensúly egy bizonyos tartományban. Utána jött ez a felfúvódás, és az felfújta olyan marha nagyra, hogy messze túl vannak most már egymásnak a horizontján, nem látják egymást. De valamikor ilyen pici volt, és egymáshoz közel voltak, és már megbeszélhették, hogy mennyi a hőmérséklet. Szép dobta őket ez az infláció, ez a felfúvódás. És most már később, amikor én körülnézek, itt is, meg ott is ugyanazt látom. Tehát én lényegében benne vagyok egy olyan nagy gömbbe, ami valamikor egy ilyen termikus egyensúlyban, tehát már homogenizálott anyagdarab volt, azt az infláció nagyra földobta. És amikor körülnézek, akkor én mindenhol ugyanazt a hőmérsékletet látom, és ez nem véletlen, hanem ennek a folyamatnak a következménye. Beleszólt az infláció, és szétdobta. Hogy magyarázza meg ez a monopólusokat? Hát rettentően egyszerűen, hogyha egy adott térfogategységben létrejött valamennyi monopólus, az a térfogategység óriásira felduzzadt, ugye 10 a 180-on szorakkor lett, tehát hogyha azelőtt köbméterenként volt egy proton, vagy egy monopólus, akkor most 10 a 180-on köbméterenként van, nem várható, hogy ezzel a fél éves mérés alatt éppen meglátogassa a detektoromat. Hogy magyarázza meg a simassági problémát? Na ez viszont itt valahol már le van rajzolva. Tessék elképzelni itt egy gömböt, ami jó görbe volt, és hirtelen felfújják nagyon nagyra, ezt most vissza kell húzni. Hogy kell rögzíteni? Hirtelen fölfújják nagyon nagyra, akkor rettentően ki fog simulni. És hogyha a 10-60-on szorosára fölfújják, akkor ez lényegében megkülönböztetetlen lesz a síktól. Hát akármilyen irányban volt görbült, egy ilyen erőteljes felfúvás végül is ki fogja simítani. Tehát megmagyarázta ezt a paradoxont, megmagyarázta a horizont problémát, ami a legnehezebb volt, hogy hogy lehet a különböző távolságban, különböző irányokban levő távoli pontoknak egyforma különbsége, valamikor együtt voltak. És azt is megmagyarázza, hogy hogy lehet, miért nincsenek ott a monopólusok, meg számos még kisebb problémát is kimagyarázott, egyetlen egy közös hipotézissel, ennek a bizonyos anyagfajtának feltételezésével, és ezt sem ezért vezették be, hogy kidumálják ezeket a nehézségeket, hanem a részecske fizikusok másra bevezették, megnézték, hogy mik ennek a kozmológiai következményei, és az jött ki, hogy hát ez megmagyarázta a nehézségeket. Most még azt szeretném egy pillanatra elmesélni, hogy miért jön ebből ki, hogy hogy lehet érezni ezt az antigravitációt. Lapozzunk vissza ehhez a helyzethez. Itt volt valahol ez az állapot. Csökken a hőmérséklet. Tehát amikor meleg volt, akkor ebben az állapotban volt az anyag, a mezők így ingadoztak, átlagosan nulla volt az érték. Csökken a hőmérséklet, akkor ez lesz majd a alapállapot. Mit hívunk alapállapotnak? Az a vákum. De akkor többen ez egy másik fajta állapota a vákumnak. Úgy is lehet mondani, hogy ez olyan, mint a fázis átalakulások, vagy halmazállapot változások. Ez a vákumnak egy változása. Ezt szokták úgy mondani, hogy megolvad a vákum, vagy megfagy a vákum. Éppen ki melyik irányba szereti mondani ezeket a átalakulásokat. Tehát a vákum két különböző állapota közötti átmenet. Csökken a hőmérséklet, és akkor ide érkezünk, és akkor a vákum itt elkezd töprengeni, hogy vajon melyik gödörbe essek bele. Biztos ismerik a Buridán Szamaráról szóló középkori nagy történetet. Buridán Szamara az nagyon okos filozófus szamár volt, és egyszer letettek elé egy két kupac. Melyik szalmát vagy szénát eszik a? Szénát? Szénát. Szénát. És tök egyformák voltak, és egyforma távolságra voltak tőlük, és ő töprengett, hogy melyiket egye meg. És addig töprengett, amíg éhen halt, mert nem bírta eldönteni, hogy melyik az optimális, mert teljesen egyformák voltak a dolgok. Jó? Nyilván a valódi szamarakba be van építve egy véletlen generátor, és véletlenül eldöntik, és oda mennek az egyikhez, és nem halnak éhen, de a filozofus szamarak azok éhen halhatnak. Na hát itt is az univerzum megérkezik ide, és akkor elkezd töprengeni, hogy vajon merre dőljek, erre dőljek, vagy arra.
Ilyen a valódi jelenségeknél is előfordul, valódi fázis átalakulásunkban. Hűtöm a vizet, akkor át kell alakulni egy olyan állapotba, hogy jégkristályok jönnek. De hol kezdődjék, hát melyik molekulák rendeződjenek el? Hogyha van ott valami kis porszemcsek is, valami piszok, akkor arra rakodnak le, és akörül kezdenek a kristályok nőni. Ugyanez, amikor hűtjük a közt, és kicsapódik a víz, akkor a szemetekre, vízszemcsékre, vagy koromszemcsékre rakodik le a vízpára. Vagy például, amikor a repülőgép kiköpi maga mögött az üzemanyag elégésével keletkezőt vízpárát, és plusz még az el nem égett üzemanyagnak a koromszemcséit, akkor azokra a koromszemcsékre rakodik le. Vagy a kötkamrával, mint részecskedetektorban, a részecskék ionizálják a levegő molekuláit, és azokra rakodik le. Tehát kellenek ilyen kis szemcsék. Na, de ha nincsenek, akkor mi van? Akkor sokáig töpreg. Egy nagyon óvatosan, lassan hűtött víz, akár -7 fokig is leüthető, és még mindig víz. Most megpiszkálom, akkor a hirtelen rezgések azok létrehoznak a centrumokat, ahol hirtelen elkezd nőni a jégkristály, és utána szétdobja az egész poharat, mert egy pillanat alatt az egész megfagy. Ilyen jelenséget lehet csinálni, csak az emberek lusták kivárni. Másrészt, hogyha ilyen kompresszoros hűtőgépet csináljuk, akkor abban a pohár reszket, és akkor ott nem lehet úgy hűteni. Na, hát úgy kell ezt elképzelni, hogy hűlt a vákum, és itt megállt, és elkezdett töprengeni, hogy most akkor melyik gödörbe esek. A hőmérséket az már esett közben tovább. Már rég annyi volt az átlag hőmérséket, hogy már vagy itt, vagy ott kellett volna lenni, de ő még nem volt. Még nem tudta eldönteni, tehát még mindig a nulla állapotban volt. Az azt jelenti, hogy ennyi plusz energiája volt ahhoz képest, ami ennek kellett volna, ami maradt neki, maradt ilyen túlhűtött állapotban. És ez alatt a túlhűtött állapotban, akkor történt az infláció. Képzeljük el, hogy akkor valahol a térben, ugye ez mindenhol a térben megtörténik, egyszer csak egyik helyen elhatározta, hogy beleesik ebbe a gödörbe. Akkor felszabadult ennyi energia. És ez egy energetikailag kedvezőbb állapot, akkor az elkezdett nőni, és a környezet csatlakozott hozzá. Mint amikor lecsapódik a víz egy pontban, vagy elkezd nőni a jégkristály, a többi az már úgy rácsapódik. Azaz elkezdett nőni ez a buborék. Itt volt ez az eredeti állapot, ez az egy Higgs-vákum, és akkor egyik helyen elkezdett nőni benne ez a másik. Mi ez az állapot? Hát ez a mi vákumunk. Ez volt az ünet Higgs-vákum, ez az ilyen átlagos hely, és amikor ez lesz majd a későbbi, a hideg állapotban, amit mi most vákumnak nevezünk. Most ez az állapot itt egy ilyen kis buborékban létrejött, és elkezdett tágulni benne gyorsan, mert energetikailag ez a kedvezőbb. Mit jelent ez? Ez itt a vákum. A vákumban nulla nyomás, és gyorsan tágul. Hát akkor mi van azon kívül? Hát ezt csak úgy tudjuk matematikailag megfogni, hogy azon kívül negatív a nyomás. Hogyha nulla nyomású dolog az gyorsan tágul valamiben, akkor az a valami az negatív nyomású. Jó, nagyobb nyomású dolog tágul a másik rovására. Ez így jön ki matematikailag, de ez jön ki az Einstein a gyerekekből is, de szemléletesen valahogy így lehet elmesélni. Meddig tart ez? Egy adott pontban gyorsan átmegy az állapot, tehát itt átbillen, és közben felszabadul némi hő. Mennyi hő szabadul föl? Ez a különbség. Ez olyan, mint a közönséges hőmérséklet, a halmazállapot változásoknál az olyan látens hő. Amikor megfagy a víz, stb. Ott akkor tudja az ember, hogy mennyi hő szabadul föl, vagy a gőz lecsapódásánál. Hova lesz ez a hő? Kiderült, hogy ez az a hő, ami részecske-antirészecske párok formájában jelenik meg. Tehát az történt, hogy a világegyetem tágult hűt, akkor lemaradt az anyag egy kicsit, itt maradt. Ez alatt, amíg még ott maradt és nem döntött el, hogy ide leesik, az alatt ilyen túlhűtött állapotban volt, ez alatt negatív nyomásúnak bizonyult, és a negatív nyomású anyagot, hogyha beírom az Einstein egyenletekbe, ez okozza az exponenciálisan gyorsuló tágulást. Tessék visszaemlékezni, a legelején meséltem azt, hogy a gravitációt az nem tisztán a tömeg csinálja, hanem a tömeg, meg a nyomás, meg egyebek mind együttesen. Ki lehet számolni, hogy bizonyos esetekben az energiasűrűséghez hozzá kell adni a nyomásnak a háromszorosát. Közönséges anyagokra ez kutya füle. Ha valaki kiszámolja, mennyi az energiasűrűség, hát mondjuk egy liter víznél. Hát a liter víznek a tömegét meg kell szorozni a C négyzettel és elosztani az 1 köbméterrel, és milyen mértékegységbe fogjuk kapni hektopaszkálba, ha jól számolunk. És ezt hasonlítsuk össze az egy atmoszférának, ami 1000 hektopaszkál. Óriási különbség. Ez az energiasűrűség mellett a nyomás az oda se bagozik, az nem is számít. Közönséges anyagnál az energiasűrűség az, ami lényeges.
Itt viszont az derül ki, hogy a nyomás ugyanakkora, mint az energia, csak negatív. Az energia plusz háromszor a nyomás, az negatív értéket ad, és ez szabja meg azt, hogy most gravitál vagy antigravitál, ez akkor már negatív gravitációjú lesz, és ezért taszítja szét magát ez az anyag. Sokféleképpen el lehet mondani, ez amit azt mondtam, hogy ez itten exponenciálisan tágulni kezd, stb. Ezek mind ugyanazt mondják más nyelven, hogy ilyen esetben az anyag exponenciálisan tágul. Másrészt, amikor ennek a folyamatnak vége van, és a tér egy adott pontján megtörtént az átmenet, a golyó legurult ide, a felszabaduló energiája részecske-antirészecske párok keltésére fog fordítódni, és így kezdődik az a korszak, amiről korábban beszéltem, amikor termikus egyensúly állt fönn, amikor mindenhol ott volt az a sok-sok részecske, amik a hatalmas hőmérsékleten egymás oda-vissza átalakultak. Ez a modell tehát nem csak a korábbi kozmológiának ezt a sor nehézségét oldotta meg, és nem csak beintegrálta a kozmológiába, a részecske fizikában megjelent új mezőt, hanem még azt is megmondta, hogy a korábbi modellben már szerepelt forró tűzgömb honnan van. Ennek a régi hajdani halmazállapot változásnak, a vákum megfagyásának a látens hője alakult át később részecske, antirészecske párokká, és azok játszották el azt a hosszú sztorit, amiről korábban már sok szó volt, így keletkezett az a forró tűzgömb. A Higgs mező tehát nem csak a részecske fizikában oldotta meg az alapnehézségeket, hanem a kozmológiában is. És érdekes módon a jövő héten akkor még egyszer vissza kell majd térnünk a Higgs mezőre, mert lehet, hogy majd a jövő héten vázolt nehézségeket is a Higgs mező fogja megoldani. Hát addigra még föl is felfedezik a részecskét. Köszönöm szépen a figyelmet! A világ tényleg végtelen és teli van egyenletesen bepöttyözve csillagokkal. Köszönöm szépen. Elnézést kérek még egyszer a késésért. Ugye a jövő héten lesz az utolsó előadás, tehát aki még nem hallotta múltkor, vagy nem látta a weblapon, már köszönöm, hogy kiírták. Tehát az utolsó kettő, ami még hátra van, az egyszerre lesz megtartva a jövő héten. Nem sokat fogok kihagyni belőle, csak gyorsabban mondom. No. A mai előadás címe Einstein legnagyobb tévedéséről szól. Ugye a mellékelt táblán Einstein látható, mint eltűnik, vagy amint elköveti élete második legnagyobb tévedését, és beugrik egy fekete lyukba. A legnagyobb tévedését azt saját maga bevallása szerint akkor követte el, amikor bevezette az úgynevezett kozmológiai állandót. Nagy embereknek a tévedései és tanulságosak, hát még hogyha kiderül, hogy igazuk volt a tévedésükben is. Természetesen nem úgy, ahogy akkor gondolták, de ennek az állandónak a története az furcsa és érdekes, és még nem ért véget, most erről fogok beszélni, meg persze arról, hogy miközben ennek a részecskékhez, hiszen az egész sorozat a részecskékről szól. Ilyen értelemben ezt a múltkori előadással egybetessék érteni, ugye ott a Higgs mezőről volt szó, és annak a részecske fizikai szerepéről, valamint arról, hogy milyen fontos szerepet játszott a kozmológiában, az univerzum történetének első töredék másodpercében, 10-30 valahányadik a másodpercnél, milyen fontos volt ennek a Higgs mezőnek a szerepe, és hogy okozta az olyan inflációs felfúvódási szakaszát az univerzumnak. Most ugyanerről a fizikai, matematikai jellegű problémáról lesz szó, de másfajta kontextusban, aztán majd megpróbáljuk összeboronálni a kettőt, és kiderül, hogy lesz-e belőle valami értelmes dolog. Miért tévedett Einstein? Hát ugye, mint mindenki, ő is korának embere volt, és egy adott világképben nőtt föl. Még a legelején meséltem arról, meg itt többször volt szó, hogy a modern természettudomány születése lényegében két irányból történt, az egyik a csillagászat, másik pedig a mechanika, tehát a fizikának a mechanika nevű ága irányából. Lényegében ugyanazok az emberek dolgoztak, tehát a Galilei, Newton és a követőik. Viszont ez a két ága a tudománynak, ez nagyon egymások ellentmondó eredményhez jutott, de ez a kortársakat, akik éppen örültek az új eredményeknek, nem zavarta. Ugye azelőtt az volt a csillagászati világkép, hogy a világ véges, a Föld körül keringenek az objektumok, aztán valahol egyszer csak ott van a határa az univerzumnak, és slussz. Kopernikusz kicserélte a rendszer közepén álló Földet a napra,
de az még mindig egy ilyen véges, egy nagy gömbbe bezárt rendszer volt, azon belül keringtek az égitestek, kívül volt a csillagok szférája, aztán nincs tovább. Amikor Giordano Bruno kitalálta a végterent, az nem tudományos és nem matematikai tapasztalatból származott, hanem hogy mondjam, filozófiai, pszichológiai, esztétikai alapon történt, miért legyen valahol közepe a világnak, miért legyen vége, ha oda megyünk, akkor kinézzünk, mi van azon túl, ez olyan snasz dolog. Hát legegyszerűbb azt mondani, hogy a világnak nincs közepe. Azaz nincs vége se, csak úgy bírjuk elképzelni, tehát végtelen. Meg is égették érte 1600-ban. Na most ez a világkép viszont, amelyet ő kitalált, ez szolgált a későbbi csillagászati világképnek az alapjául, hogy mit mondott, hogy a csillagok azok ugyanolyan napok, mint a mi napunk, csak messze vannak, kis pöttyök, amikkel egyenletesen be van népesítve a világ. Hát ő tovább ment ebbe a kozmikus demokráciába, azt is mondta, hogy minden csillag körül vannak bolygók, és mindegyiken vannak lények, akik körülnéznek, és ugyanolyan világot látnak maguk körül, mint mi. Tehát körülöttük ott a világ a sok-sok csillaggal és rajta mindenféle lényekkel. Ezt ma már nem hiszük pontosan így, hogy mindenhol ott vannak a kis zöld lények, de az, hogy nagyjából egyforma világegyetem mindenhol, azt jelenleg is tartjuk, ez a jelenlegi kozmológiának is az egyik alapvető állítása. Mégpedig most már nem csak egy ilyen esztétikai vagy matematikai egyszerűsítési szempontból, ez kísérletileg jól igazolt tény. Ugye az, amiért a másfél évvel ezelőtt kiadták a Nobel-díjat, kozmikus háttérsugárzásnak a vizsgálata, az két részből állt. Az egyik az, hogy kimérték, hogy valóban egy plangörbe, másrészt, hogy nagy pontossággal egyforma hőmérséklet jellemzi a világot, akármerre nézünk benne, és van hozzá egy pici kis fluktuáció. Ha az jött volna neki, hogy tökéletesen egyforma, akkor az ember azt mondaná, itt valami misztikus dolog dolgozik, ez valami ideális gömb, aminek mindenhol egyforma sugara meg egyebek, de nem az jött ki. A Föld sem ideális gömb, nagyjából adott, hogy mekkora sugara, de vannak rajta rücskök. Honnan tudja ezt az, hogy mire jó ez az embernek? Az, hogy ha ilyen típusú adataink vannak, hogy 10-valahány ezer kilométer az átmérője, és vannak rajta néhány kilométeres rücskök, ez azt jelenti, hogy ezt meg lehet magyarázni tudományosan. Ki lehet magyarázni a bolygókövetkezési modellekkel, hogy miért ez gömbölyű, miért nem lesz tökéletesen gömbölyű, miért nem 20-szor akkorák a hegyek, és miért nem 20-ad akkorák. Megkereshetjük a mechanizmusát, az egésznek a keretkezését, azokat a fizikai folyamatokat, amik ide vezettek. Ez nem titokzatos dolog, nem az Istenek által szeretett, szép, csodálatos gömb, vagy véletlen, hanem fizikai folyamat eredménye. Ugyanígy mióta tudjuk, hogy a kozmikus háttérsugárzás az nagy pontossággal, 4/10 pontossággal egyformán érkezik minden irányból, tehát tényleg a világ minden irányban egyforma, de nem teljesen pontosan, hanem az 5/10-esben már vannak fluktuációk, azóta azt mondhatjuk, hogy mi most nem a misztikumot vagy az éter tanulmányozzuk, hanem egy konkrét anyagi rendszert, amit valamikor 13 milliárd évvel ezelőtt itt a fortyúk anyag hozott létre, és ennek a maradványát látjuk most. Meg tudjuk magyarázni, hogy miért, vagy megpróbáljuk legalábbis megmagyarázni, miért ennyire sima, és miért nem tízszer ilyen sima, és miért nem tized ennyire sima. Tehát mekkorák ezek a kis különbségek. Tehát lehet érteni egy ilyen rendszert. Amit Bruno annak idején berakott inputként, esztétikai inputként, és amit Einsteinék annak idején a világot leíró differencia egyenleteibe szintén betettek egyszerűsítés között, hogy egyáltalán meg lehessen oldani az egyenleteket, az most már egyszerűen kísérleti tapasztalati tény, és ilyen értelme a természettudománynak a tárgya. De az, hogy a világ mindenfele egyforma, az jól működött. Amikor Bruno meghalt, akkor működött Galilei, amikor Galilei meghalt, akkor született Newton, és Newtont már nem vonták le a tanainak, nem kényszerítették a tanainak a visszavonására, hanem őt már mellé temették el, tehát őt már elfogadták, és a modern természettudomány diadalt ült. Newtonnak sikerült megmagyarázni a naprendszert. Mit csinált? Ő egyrészt kidolgozta az ehhez szükséges matekot, tehát a differenciális integrál számítást, amivel a változó sebességű mozgásokat le lehetett írni, kidolgozta a megfelelő fizikai törvényeket, M/H, stb., valamint megmondta, hogy mit kell az egyenlet jobb oldalára írni, mi is az az erő, ami a égitesteket mozgatja, tehát az általános gravitációnak a törvényeit is felírta. Ezt a hármat egybe rakva tudta megmagyarázni a naprendszerbeli mozgásokat. Ugyanekkor, amikor ő ezt tette, ekkor lassan diadalt ült a Bruno-féle világkép. Rájöttek, hogy a naprendszer az csak egy. Nap csak egy a csillagok között, a naprendszer csak egy az ilyen rendszerek között, és a világ ha vagy végtelen, vagy nem, de jó nagy, és teli van pöttyözve álló csillagokkal.
Nyilván mindenki azt gondolta, akkor már végtelen, mert egyre nehezebb volt elképzelhető, jó messze a nagy fal, ahol vége van a világnak. Ugyanekkor ez a két kép, ami kialakult, ez egymással matematikai ellentmondásban van. Egy valakit zavart, ez magát Newtont. Newton le is írta a barátjának a levelébe, hogy hogy van ez, hogy én kitaláltam ezt az általános gravitációt, és a gravitációnak az lenne a dolga, hogy összehúzza az anyagokat egy csomóba. Miért van az, hogy az anyagok lebegnek szanaszét az űrben, nagyjából egyenletes távolságra egymástól, és nem húzódtak össze már régóta egyetlen csomóba? Ha a világ végtelen ideje létezik, és végtelen nagy, akkor az lenne a természetes állapot, hogy minden összegyűjt egy nagy kupacba. Nem ez, hogy szanaszét vannak a kisebb anyagdarabkák. A kortársakat ez nem zavarta. Két okból. Egyrészt el voltak foglalva azzal, hogy a kisebb rendszernek, a naprendszernek a mechanikáját kidolgozzák, és a részletszámításokat elvégezik, hogy a sok bolygó meg hold, meg egyéb égitest ott hogy zavarja egymást, és hogy lehet még minél pontosabban kiszámítani, hogy mit csinálnak. Másrészt azt mondták, hogy hát a csoda tudja, hogy ez a frissen megszületett mechanika, ez a gravitációs törvény, ez nagy távolságokra hogy alkalmazható. Lehetséges-e fölírni olyasmit, hogy a két rettentően messze levő csillag között ható gravitációs erő? Hát odáig nem is érvényes. Hát Newton mit vizsgált, az almát meg a holdat? Miért gondoljuk, hogy olyan rettentő nagy távolságban ugyanazok a képletek érvényesek? Akkor még nem biztos annyira vakon a matematikában, mint most. Hát mindenkinek megtanítják az iskolában, a gravitáció 1/R négyzetes, és nagyon kevesen kérdezik meg, hogy mik ennek a kísérleti korlátai. Megmérte-e valaki két 1 mikron távolságra levő 1 tonnás test között ható gravitációs erőt? Nem mérték meg. És megmérte-e valaki két 20 fényév távolságra levő 1 grammos test között ható gravitációs erőt? Azt sem mérték meg, egyszerűen túl van a kísérleti lehetőségünkkel. Extrapolálunk, számolgatunk, de közvetlen mérések nincsenek. Most, amikor a részecske fizikusok eljutottak odáig, hogy a gravitációnak és egyéb kölcsönhatásoknak az egyesítésén dolgoznak, akkor merült fel az, hogy hát meg kéne már nézni kicsibe is, hogy kis távolságokon, milliméteres vagy annál kisebb távolságokon milyen a gravitáció. Néhány éve kezdtek ilyen méréseket végezni. Több száz évig ez egyszerűen senkinek eszébe nem jutott, hogy nagy testek közelről hogy hatnak. Hát persze Newton leírta, be kell írni a képletekbe a R-helyébe az 1 millimétert, vagy a 10 millimétert. Nem biztos, hogy úgy van. Szóval annak idején, amikor Newton ezt kitalálta, akkor még frissen legyártott képletekben, meg egyáltalán matematikai módszerben nem bíztak annyira az emberek. Hát miért pont ebben, miért nem inkább a varázslásba? Newton maga is alkimista volt egyebek között, szóval még akkor még így keveredtek a dolgok. Tehát azt mondták, hogy nem kell alkalmazni a newtoni fizikai törvényeket nagy távolságokra. Ja, már többször emlegettem ezt a példás történetet, hogy a 1840-es években egy filozófus közölte, hogy asztrofizika nevű tudományág definíció szerint nem létezhet, mert nem lehet oda menni a csillagokhoz, hogy megvizsgáljuk őket fizikai műszerekkel. És az a furcsa, hogy akkor már létezett a színképelemzés, csak ők nem tudtak róla, a filozófusok lassan szoktak reagálni, és mire. Tehát akkor már elkezdhették azokat a vizsgálatokat, hogy miből is van a nap, tehát a színképvonalaiban megállapítani, hogy mi történik ott a messzeségben, és ugyanúgy aztán később a távoli csillagokra. Tehát egy idő után rájöttek az emberek, hogy de igen, olyan nagy távolságokra is alkalmazandó a fizika. Mert hát mit csináljunk helyette? Próbáljuk meg természetesen azokat a törvényeket, amiket itt a Földön megismertünk, azokat alkalmazzuk a nagy távolságokra, galaktikus, tehát csillagközi távolságokra is, hogyha valami furcsa jön ki, akkor majd esetleg módosítunk. Megpróbálták kiszámolgatni, és hát a 19. században kezdtek kijönni a furcsa dolgok. Az egyik, az Olbers paradoxon volt, arról biztos sokan hallottak, hogyha a világ tényleg végtelen és teli van egyenletesen bepöttyözve csillagokkal, akkor abból könnyű kiszámolni, hogy éjszaka nem lehet sötét. Akármerre nézünk, mindenhol csillagot kéne látni. Ez olyan, mintha egy végtelen nagy erdőben sétálgatnánk, és akármerre nézünk, a látósugarunk mindenhol beleütközik egy fába. Egyenletes barna falat látnánk, és nem tudnánk megkülönböztetni, idáig fa, onnan medve. Tehát sehol sem látnánk ki. Mikor látnánk ki? Hogyha valamilyen szabályos sorokba ültetnék az erdőt, akkor sorok mentén végiglátunk, de már kicsit más szögben nézve, akkor már megint csak a sok-sok fát látnánk. Ez viszont ellentmond annak, hogy mi nem vagyunk a világ közepén. Mert hogyha mi éppen olyan hely vagyunk, hogy akár merről nézve kilátunk, akkor biztos ilyen sugarasan vagy körkörösen körén kiültették a világot, ha kicsit odébb menve, szomszéd galaxisból körülnézve viszont mindenhonnan egyenletesen látnák a csillagot. Sokan próbálták mindenféle módon kimagyarázgatni az Olbers paradoxon, de nem sikerült. Végül is az ősrobbanásnak a elmélete oldotta meg. Több okból is. Egyrészt a
ennek a számításnak során kihasználják az Euklidesi geometriát, hogy a táguló fény az 1/R négyzettel lesz gyengébb, és ez az Euklidesi gömbi geometriából következik. A Einsteini görbült világokban ez nem igaz. Másrészt, ami sokkal fontosabb, hogy a világ véges ideje létezik, hiszen a nagy umma az véges idő alatt volt. Nagyon nagy távolságokból egyszerűen még nem ért ide a fény. Tehát bizonyos távolságig látjuk a fákat, azon túl meg nem érdekes, hogy mi van, mert úgyse látjuk, mert még nem ért ide a fény, mert amikor az a fény elindult, megtette a megfelelő utat a megfelelő sebességgel, hogyha messzebbre akarunk nézni, akkor még egyszer nem volt világ. Tehát az, hogy a nagy bumma az egy véges idővel ezelőtt volt, az megoldotta ezt a paradoxon. A 19. században természetesen nem jutottak el idáig, tehát a nagy bumot valamikor a 20-as években kezdték komolyan venni. A másik ilyen jellegű paradoxon az közvetlenül kapcsolódik a newtoni gravitáció elmélethez. Megpróbálták kiokoskodni, hogy miért is van az, amit ugye Newton is mondott, miért nem bozották össze egymást már a testek. Matematikailag ez úgy fogalmazódott meg, hogy tegyük teli a világot mondjuk egyenletesen elosztott anyaggal, és nézzük meg, hogy milyen a gravitációs egyensúlya. Kiderült, hogy nincs egyensúlya. Ilyen eset nincs. Anyag nyugszik szépen az űrben, egymás kölcsönös vonzása, vagy esetleg taszítása hatására, és nem mozog. Ilyen nincs. Newton egyenletből nem ez jön ki. Matematikailag nem lehet megtalálni a megoldást. Másképp is meg lehet fogalmazni. Világ teli van anyaggal, mindenhol egyenletesen, merre mutat itt a gravitációs erő? Hát valamerre csak kell mutatni, de hát miért pont erre? Mi tünteti ki az egyik irányt a másik irányhoz képest? Hiszen körülöttünk minden irány egyenértékű, és minden pont egyforma. Miért mutasson pont erre, és miért nem 30 fokkal odébb a gravitációs vektor? Olyan megoldás viszont, hogy null vektor legyen, vagy nincs gravitáció, az pedig nem jön ki az egyenletekből, hogyha egyszerűen nem nulla sűrűségű anyaggal van teli a világ, és hát én itt legalábbis magam körül látok nem nulla sűrűségű anyagdarabokat, tehát összességében nem nulla sűrűség. Na, ez egy olyan paradoxon volt, amit megpróbáltak már az 1840-es években feloldani. A trükk az azóta is nagyon jól működik. Módosítsuk a fizikai törvényeket úgy, hogy ne lehessen kimérni a laboratóriumba. Mert akkor nem fognak megcáfolni. Viszont olyan helyen legyen jelentős az általunk kitalált effektus, ahova meg nem tudunk elmenni mérni. Akkor szintén nem tudnak megcáfolni. Tehát azt találták ki, hogy létezik az általános gravitációs vonzóerőn kívül egy taszítóerő, ami a távolsággal nő. A gravitáció ugye egyre gyengébb, minél messzebbre nézünk. Ez a taszítóerő viszont nőne. Kis távolságokon olyan rettenetesen gyenge, hogy nem lehet kimérni a laboratóriumi műszerekkel. Kozmikus távolságokra, 100 fényévekre vagy 100 millió fényévekre viszont nagy. És akkor rögtön már ki lehet okoskodni, akkor a gyengülő gravitáció és az erősödött taszító erő között valahol kell lenni egy egyensúlyi pontnak. Ahol éppen az általános taszítás és a galaxisok kölcsönös vonzása éppen kiegyenlíti egymást. Ezt a modellt felvetették az 1840-es években, matematikailag többféleképpen megfogalmazták, és rögtön meg is cáfolták, mert rájöttek, hogy ez instabil helyzethez vezetne. Tessék elképzelni, hogy ha olyan távolságban van egymástól két objektum, hogy a kölcsönös vonzó meg taszító erejük éppen kiegyenlíti egymást, és véletlenül az egyik egy picit közelebb kerül a másikhoz. Például azért, mert ott sétálgatok rajta, és dobbantok egyet, és a Föld egy picit elmozdul errefele, akkor közelebb kerül a másikhoz, és a kettő között már a gravitációs vonzó erő erősebb lesz, míg a taszító erő az gyengébb, mert az a távolsággal nő. Akkor a vonzó erő győzni fog, még jobban közelebb hozzá. Akkor még erősebb lesz a vonzó erő, rendszer összerobban. Ha meg úgy dobbantottunk egyet, hogy egy pillanatra kicsit távolodtak egymástól a testek, akkor már a gravitáció gyengült, a taszító erő erősödik, és akkor szétrepülnek. Erre rájöttek már az 1840-es években. Einstein erről nem tudott, mert addig lesz az elméletet, rég elfelejtették. Einstein bonyolult matematikai köntösben ugyanezt találta ki később még egyszer, és aztán szégyelte is magát, amikor megmutatták neki, hogy bocsánat, ez erről egyszer már szó volt, sokkal primitívebb matematikai formában, de ugyanez a fizikai hülyeség volt a modellben. No, mi történt akkor? Tehát addigra már mindenki elfogadta ezt a Giordano Bruno-tól származó képet, hogy a világ egyenletesen telé van pöttyözve csillagokkal. Ahogy a távcsövek fejlődtek a Newtont követő évszázadokban, egyre messzebbre néztek, és egyre inkább ezt látták, hogy nagyjából teli van a világ nagyjából egyenletesen álló csillagokkal. A csillagok mozgást végeznek, némelyiknek már ki tudták mutatni a mozgását, de ahhoz képest picit, tehát nem voltak jellegzetes nagy örvényesek, kavargások. Lényegében álló csillagok voltak helyi kis mozgásokkal. Egy idő után rájöttek arra, hogy ha messzebbre nézünk, akkor már nem látunk csillagot.
Egy ideig úgy tűnt, hogy visszatértünk a Kopernikus előtti korszakba, vagy a Brunelleschi korszakba, mi vagyunk a világ közepe, körülöttünk elrendeződik egy nagy csomag csillag, aztán azon túl nincs semmi. Mert később rájöttek, hogy ennek mi nem a közepén vagyunk, tehát ott felfedezték a tejútrendszert. És aztán már a 19. század, 20. század fordulója környékén kezdtek még messzebbre nézni, és akkor kezdtek azon töprengeni, hogy amiket látnak a csillagászati, akkor már voltak fotolemezek, fotolemezeken azok a kis foltok, azok vajon mik lehetnek, közeli kis objektumok, vagy távoli nagy objektumok. Ködök ugye így írták, és a Messier katalógusban mindenféle objektum össze van keverve, ami kicsi és homályos, és nagyon szép az égen, hát azt ott mind beleírták, és azok között vannak galaxisok, meg közelebbi objektumok is. Akkor még nem tudták, mi kellett ehhez, hogy ezt el lehessen dönteni, még nagyon, még erősebb távcsövek, amik fel tudták már bontani egy ilyen objektumnak a részleteit, és rá lehetett jönni, hogy például a magának, hogy az Androméda ködben különálló csillagokat el lehet különíteni, tehát az nem egy közeli gázfelhő, hanem egy távoli, sok csillagból álló objektum. Ekkor hirtelen megnőtt a világ sokszorosára. Addig ugye odáig láttunk lényegében, ami tejútrendszerünk határaig, akkor messzebbre látunk, és kiderült, hogy nagyon sok galaxis van szanaszép. Ma körülbelül úgy néz ki a dolog, hogy amit belátunk, abban a tartományban körülbelül 100 milliárdnyi galaxis van. Egy galaxis maga is körülbelül 100 milliárd csillagból áll, tehát nagyságrendileg ennek a négyzetének megfelelő számú csillag észlelhető az égen, persze nem lehet őket, mint külön szabad szemmel látni. Módosult tehát ez a kép csak annyiban, hogy szintén egyenletesen be van pöttyözve a világ, de nem álló csillagokkal, hanem álló galaxisokkal. És továbbra is felmerül a kérdés, hogy akkor vajon miért nem húzza őket össze a gravitációs vonzóerő. Az egyik megoldás a világra vonatkozó mindenféle spekulációkat, a másik pedig a gravitációra. Amit az előbb mondtam, hogy a gravitációs erőt egy ilyen taszító erővel módosítják, nekem mindegy. A taszító erővel módosítják a gravitációt, ez azt jelenti, hogy beleavatkozunk a fizikai törvények irányából ebbe az ellentmondásba, és megpróbáljuk kimagyarázni. Hát Einstein egészen más okból kezdett foglalkozni a gravitációval, a relativitás elméletnek az általánosításával, a gyorsulás és a gravitációs hatások közötti analógiának a kihasználásával, hivatkozva a súlyos és a tehetetlen tömegnek a azonosságára, tehát fizikai alapon, és nem azért, mert valami baja volt a newtoni gravitációval. De ahogy ő felépítette a gravitáció elméletet, elvárta, hogy ez azért valahogy nagyban kicsit mást mondjon, mint Newton. Természetesen a newtoni fizika jól leírta a naprendszert. Tehát, hogyha kiépítünk egy új gravitáció elméletet, abból kicsibe ki kell jönni annak, amit korábban is tapasztaltunk, hiszen a newtoni fizika jól működött. Einstein még az elméletnek a felépítésének a korszakában már akkor elkezdett konzultálni csillagászokkal, például Schwarzschilddal, arról, hogy vajon lesznek-e az ő elméletének, hogyha kidolgozza a részleteket, egyáltalán mérhető következményei. Ugye ma így tudjuk utólag, hogy a Merkur keringési pályának egy iciri-piciri kis korrekciója volt az egyik effektus, amit mérni kellett. A másik, hogy a nap közvetlen közelében elhaladó fény egy iciri-picirit elhajlik. Ezeket nagyon nehéz volt kimérni, mert olyan kicsi jelenségek vannak. Hát ha nagy lett volna, ordított volna, akkor már 100 évvel korábban felfedezték volna, akkor már észrevették volna, hogy a newtoni fizika rosszul írja le a világot. De hát jól írta le, éppenséggel csak kimérhető effektusok voltak, és sokáig kellett töprengeni, hogy egyáltalán mik lesznek ezek, és előzetes számításokat végeztek, hogy ha majd az elméletből kijön, akkor körülbelül mi várható, és észlelhető, vagy nem észlelhető ezek a jelenségek. Tehát picikék voltak. A naprendszerben most is kicsik ezek az általános relativisztikus effektusok, viszont ma már ismerünk olyan körülményeket az univerzumban, ahol jellegzetesek, és nagyok, és jól mérhetők, hiszen nagy tömegű kicsinytestek gyorsan mozognak egymás körül, ott olyan erős gravitációs effektusok vannak, amik sok-sok nagyságrenddel múlják felül a naprendszerben észlelhetőket, és ott akkor azok a kis különbségek, amik Newton és Einstein elméletek között vannak, azok is sokkal nagyobbak, és jobban észre lehet venni. Aztán a 97-es Nobel-díjat adták azért, hogy implicit módon felfedezték a gravitációs hullámokat. Amikor két pulzár közel kering egymáshoz, nagyon gyorsan kerülgetik egymást eléggé excentrikus pályán, akkor gravitációs hullámokat sugároznak ki, és emiatt egy kicsit módosul, nem lesz egyenletes a keringésük, kicsit lassulni fog. És ezt kimérték. Tehát tudjuk, hogy hogy változik, ki lehetett számítani, és timmel. Newton elméletéből ez nem jön ki.
itt már olyanok az effektusok, hogy néhány év méréssel meg lehetett mérni azt, hogy van némi különbség, és a kísérletek tudtak dönteni a kétféle elmélet között. Nem kellett olyan rettenetesen piciny effektusokat keresni a naprendszerben, hiszen a természet maga produkált erősebb gravitációs tereket. A másik olyan dolog, ahol nagyon erős gravitációs terek vannak, maga a nagy bum és a környéke, az egész kozmológia nem oldható meg a Einstein elmélet nélkül. Na, Einstein éppen erre pazírozott, amikor az elmélet már félkész volt. Azt gondolta, hogy ez az elmélet megoldja a majd elkészülő általános relativitás elmélet, megoldja a klasszikus fizikának számos problémáját. Például az egyik az a Mach el volt, arról akkoriban sokat vitatkoztak. A Mach arról beszélt, hogy egyáltalán miért is van a dolgoknak tehetetlensége. Múltkor pont erről volt szó, hogy miért van a testeknek tömege, de nem ilyen általános filozófiai szempontból, hanem mit mond rá a részecske fizika, hogy miféle kölcsönhatások következtében kapnak az objektumok tömeget. De akkor valahogy kicsit másképp kérdezték. Az ember, például ilyen típusú kérdések voltak, miért van az, hogy a forgást észre lehet venni? A Newton és Galilei óta tudjuk, hogy az egyenletes mozgást nem lehet észrevenni. Egymáshoz képest állandó sebességgel mozgó koordinátarendszerek azok egyformák. Tökéletesen egyenrangúak, nem lehet eldönteni, az egyik az abszolút nyugva, a másik meg hozzá képest mozog, ennek nincs értelme. De ha két test forog egymáshoz képest, akkor tudunk dönteni. Tessék elképzelni egy olyan univerzumot, amely üres, van benne két bolygó, így állnak és így forognak. Ha ezen állok, akkor azt látom, hogy az forog, ha azon állok, azt látom, hogy ez forog. Melyik forog, nem tudom, de ha van nálam egy vödör víz, és az egyik bolygón levő vödörnek behorpad a felszínén a víz, akkor ugye az forog, és emiatt a centrifugális kicsit parabolikussá torzítja a víznek a profilját, el lehet dönteni a kettő közül, melyik forog. Miért van ezt? Hát azért, mert a forgás az valahogy abszolút, miközben a haladás relatív. A két égítésten álló ugyanazt látják, egyikhez képest a másik forog, ugyanúgy, mint amikor a két egymás mellett elmenő űrhajóból azt látom, hogy én állok, a másik mozog, és a másik is azt látja, hogy ő áll és én mozgok. De a két forgótestek között viszont van abszolút különbség. Vajon miért van ez? És ma azt okoskodta ki, hogy valahol messze túl a látható objektumokon, valahol a világegyetem határán vannak hatalmas tömegek, és azok valahogy kijelölik az abszolút teret, és ahhoz képest, ehhez a koordinátorrendszerhez képesti forgás az, ami abszolút. Úgy is lehetne mondani, hogy ha a világ tényleg üres lenne, akkor egyik bolygón se horpadna be a víznek a felszíne, mert nem lenne mihez képest viszonyítani a forgást. Hát ezt nyilván nem lehet kísérletek eldönteni, mert tessék azzal kezdeni a kísérletet, hogy távolítsunk el minden tömeget a világból, kivéve azt a két gömböt, kicsit nehéz lenne megvalósítani. Szóval ez tiszta filozófiai spekuláció maradt. Mindenesetre Einstein azt gondolta, hogy jó, rendben, ezen filóztak a filozófusok, viszont az ő mostani matematikailag részletesen kidolgozott általános relativitás elmélete ezzel összhangban lesz, és valami olyasmit fog kihozni, amit ma is elfogadott volna. Tehát például, hogyha azt akarja beleírni az egyenletebe, hogy üres a világ, akkor nem kap megoldást, üres világban nincs gravitáció, nincsenek gyorsulások, nincs mihez viszonyítani. És ugyanígy új elmélet például ezt a problémát is megoldaná, és megoldaná ezt a régi problémát is, amit már Newton érzékelt, hogy álló csillagok, illetve a gravitációs vonzásnak az ellentmondása, ami már évszázadok óta feszült, az bizonyára az új elméletben meg fog oldódni. Ez volt Einsteinnek a várakozása, és hát nagyot koppant. Gyönyörűen szépen megcsinálta az elméletet, és egyik várakozása sem teljesült, tehát az általános relativitás elmélet nem tudja a Mach elvet, tehát nem az a helyzet, hogyha üres világot írunk be, akkor nem mond semmit, hanem akkor is mond valamit. Tehát távoli tömegek és a világot kitöltő objektumok nélkül is van megoldása az egyenleteknek. Azt Einstein nem várta. A másik probléma viszont az volt, hogy nem jött ki a Giordano Bruno féle világkép. Azt gondolta, hogy az egyenleteibe behelyettesíti azt, amit a csillagászati világképtől várunk. Egyenletesen be van népesítve a világanyaggal, és akkor megmondja majd az egyenlet, hogy jó, hát akkor milyenek a gravitációs vizok, milyenek a távolságok, és így tovább. Kijön egy ilyen statikus világ, amit vártak. Ugyanis ez a világ, amiről akkor beszéltek, ez álló világ volt. Pontosabban egy kicsit már észrevették, hogy nem álló, hanem statikus, hanem stacionárius, tehát mozognak a dolgok benne, de
Milyen? Hát ilyen egyforma körmozgással, ahogy Madács is írta, hogy ez, mint az óramű. Tehát forognak, járkálnak körbe a bolygók, járkálnak körbe a tejútrendszerekbe a csillagok, de az egész az úgy állandó fel van húzva, mint az óramű, aztán hadd járjon. És évmilliókig eljárt tengelyen, még egy kerékfogán újítni kell. Na, egy ilyen stacionárius világképet akartak kihozni az új gravitációs elméletbe, és nem jött ki. Ugyanaz a probléma merült fel benne, mint a Newtoninél, tehát továbbra sem voltak ilyen jellegű megoldásai az egyenleteknek. Na, de egy új elmélet, az szemben a sokszor kipróbált Newtonival, az alkalmas arra, hogy a szerzője még a véglegesítés előtt még egy kicsit belekotorázzon és módosítson rajta, és Einstein is azt mondta, hogy na jó, hát itt, hogyha az eredeti egyenleteimből nem jött ki, az egyenleteimhez beírok még valamit, és akkor majd kijön. Beleírt valamit, az a nevezetes kozmológiai állandó. Az egyenleteket módosítottak egy olyan taggal, amiről utólag aztán matematikailag kimutatták, hogy ugyanaz a fizikai gondolat lehet mögötte, mint a 1840-es években bevezetett általános kozmikus taszítóerő. De beírt az egyenleteibe valamit, azok annyira bonyolultak voltak, hogy nem látszott rajta, hogy többé mi az, amit beleírt. Amikor ezt tovább alakítgatták, akkor kiderült, hogy a klasszikus közelítésben pont visszaadja azt a taszítóerőt. És csodák csodájára az így megerőszakolt egyenleteknek lett olyan megoldása, amit várt. Statikus világ, ugye én gömbszerű, ezt szokták a legtökéletesebb kozmológiai modellnek nevezni sokan. Ez a világ, ez valamilyen értelemben a földgolyónak a háromdimenziós verziója. Ugye a földgolyónak most a felszínét kell nézni, tehát a belseje, a golyónak, a gömbnek a belseje az nem számít, a felszín az érdekes. A felszín a világ. Mekkora? Ez véges. Tehát meg lehet mérni, hogy hány négyzetkilométer. Mindenhol egyforma, most tekintsük el az óceánoktól meg a hegyektől, mindenhol egyformán görbül. Nem olyan, mint a nyuszi léggömb, hogy egyik helyen homorodik, másik helyen tudorodik. Mindenhol egyenletes, kielégíti a kozmológia elvet, hogy minden pontja egyenértékű. És nincsenek rajta kitüntetett lukak, meg kezdőpontok, meg széle, nincs pereme, ahova kimegy az ember és lelógatja az űrbe a lábát, mint a régi rajzokon. És ráadásul összhangban van a fizikával. Pontosan be lehetett állítani a paramétereket, tehát kijött az egyenletekből, hogy a galaxisok egyensúlyban vannak. Hát persze, hogy egyensúlyban vannak, hiszen az egyenletbe beírt kozmikus taszító erő és gravitációs vonzás, az kiegyenlítette egymást. Nyilván mind a kettőt egészen másképp írták le. Az általános relativitásban nincs gravitációs vonzás, hanem a tér görbüléséről beszélünk. Hát akkor nincs kozmikus taszítás se, hanem ott valami másfajta görbülést kell beírni, de a jobbra görbülés meg a balra görbülés szépen kiegyenlítette egymást, és a galaxisok nyugalomban voltak ebben az egyiken. Nem volt stabil, de amikor ezt megírta, akkor még ezt nem tudta. Hamarosan rámutattak mások, hogy instabil. Ugyanaz a probléma van itt is, mint a klasszikusban. Ha egyik helyen egy kicsit nő a sűrűség, akkor ez elkezd növekedni a sűrűség, ahol meg ritkult, attól ritkulás fog nőni. Ugyanúgy instabil volt. Ezért mondom, Einstein nagyon szégyelte magát, amikor ezt megmondták neki, hogy tudott elkövetni egy ilyen elemi fizikai hibát. Mindenesetre nagyon örülnek el sokan. Annyira örülnek, hogy pár éve matematikai konferencián beszéltem kozmológiáról, kiderült, hogy a matematikusok, és a magyar matematikusok jelentős körében az a nézet uralkodik, hogy Einstein bebizonyította, hogy a világ véges és ilyen gömbölyű. Tehát ez az 1917-ben publikált modell, a fizika utolsó szava a világegyetem méretéről, alakjáról és úgy egyáltalán. Újabb híreket nem hallottak, úgy látszik ez volt a fizikáról. Matematika tényleg nagyon szép a dolog, fizikailag rögtön látszik, hogy nonsense, mert instabil. Ha egy pillanatra ilyen is lenne a világ, akkor egy pillanattal később már felborulna ez a rendszer. No, hát akkor jött a következő probléma, ami aztán elvezetett ehhez, amiről most itt beszélni szeretnénk. Az eredeti egyenleteknek tehát nem volt statikus megoldása. A módosított egyenleteknek volt statikus megoldása, de az instabil. Közben Friedman megoldotta Einsteinnek az eredeti egyenleteit kozmológiai állandó nélkül, és kijöttek azok a bizonyos görbék, amiket itt sokszor rajzolgattam, a táguló világnak a görbéi. Tehát a nem módosított egyenleteknek vannak időben változó megoldásai. Szokták mondani, hogy Einstein a világnak a nyugodtabbik végén élt, Friedman meg valahol Leningrádban, meg egyebek halamúgy, hogy zajlott az élet, hát ő el sem bírta képzelni a állandó világot, és
ott nem voltak ilyen gátlások, hogy az ember belérje, és az önkeze gyeretek, hogy a világegyetem változik, hát na-na. Szóval kijöttek ezek a megoldások, Friedman elküldte Einsteinnek, Einstein azt mondta, hogy marhasság, betette a fiókjába, és nem foglalkozott vele. Friedman meg elment valami expedícióra, és meghalt. Aztán 29-ben Hubble felfedezte a galaxisok távolodását, ellenőrizték kísérletileg, volt egy ilyen nagy neves és már ilyen média jellegű találkozó, hogy Einstein elment, beszélt Hubble-val, megnézte a felvételeit, megnézte a grafikonokat, és nepésen gratulált, miközben sok újságíró csattintgatta a fényképezőgépet, íme Einstein elismerte a táguló világegyetemet. És akkor mondta azt, hogy az a kozmológiai állandó, amit beleírt az egyenleteibe, hogy megakadályozza, mert az egyenletekben tágulni akart a világ, hogy ezt megakadályozza, hát az volt a legnagyobb tévedése, hiszen íme a világ tényleg tágul, ahogy ezt Hubble felfedezte. Utána nagyon sokáig nem is használták a kozmológiai állandót. Az a relativitás elmélet tankönyv, amit amivel én annak idején tanultam az egyetemben, az ugye úgy fogalmazott, hogy valahol az utolsó oldalakon volt egy fejezet, hogy a kozmológiai állandó leírta a sztorit, hogy Einstein hozzátette, zavaros kozmológiai elképzelésekre hivatkozva, kiszámolja, hogy mi jön ki belőle. Fejezet végén sok számolás után egy röpke mondat, a mai elmélet nem használja a kozmológiai állandót, pont. Nem használjuk. Miért nem írta oda azt, hogy azért nem használja, mert távol a világegyetem? Azért, mert ezt, amikor ezt 52-ben megírták Magyarországon, akkor Magyarországon nem lehetett arról beszélni, hogy távol a világegyetem, mert az viszont burzsó áltudománynak minősült, hiszen kezdeti nagy boom, az az Úristennek a kozmikus kezdőrugása, és így tovább, szóval az a vallás becsempészése a tudományba. Tehát a professzor úr kénytelen volt úgy fogalmazni, hogy nem használjuk, és nem indokolta, pedig hát végülis az volt az oka, hogy közben felfedezték a világegyetem tágulását. No, de eközben megint csak elkövettek egy módszertani hibát, tessék megint végig gondolni. Van itt négy lehetőség, tehát használjuk a kozmológiai állandót, nem használjuk a kozmológiai állandót. Állandó a világ, tágul a világ. Hogyha nem használjuk az állandót, akkor nem jön ki a statikus világ, viszont kijön a táguló világ. Ha használjuk az állandót, akkor kijön a statikus világ. A tény, hogy a világ tágul. Negyedik kocka hiányzik. Nem kérdezte meg senki, hogy ha használjuk az állandót, akkor kijön-e a táguló világ. Pedig akkor is kijön. Csak ezt akkor nem gondolták végig. Tehát fürdővízzel együtt a gyereket, a statikus világgal együtt a kozmológiai állandót is kidobták. Na most természetesen ez abszolút logikus volt, mert hogy a kozmológiai állandót azért találták ki, hogy legyen statikus a világa, legalábbis az egyenletek megoldásában. Ha nem statikus, akkor nyilván nincs rá szükség. De ha az ember másképp néz oda, miért lehet beleírni az Einstein egyenletekbe egy ilyen módosítást? Miért nem tiltakozik az egyenlet, hogy ugyan már ne tegyél már velem ilyeneket, tehát egy egyenletben nem lehet akármit csak úgy beleírni. Úgy beleillik. Lehet ilyeneket írni bele. Hát azért, mert ennek bizonyára valamilyen fizikai oka van, tehát ha beleírhatunk valami ilyesmit, akkor az úgy egy elképzelhető fizikai jelenséget ír le. Tehát ez a kozmikus taszítás jellegű dolog, ez nem biztos, hogy van, de lehet. És nem akkora marhaság, tehát érdemes megvizsgálni azt, hogy mi van akkor, hogyha létezik. Valaki ezt végig is gondolta, csak aztán nem lett belőle nagy biznisz. Ez Lemaître-nak hívták, az egyik nagy kozmológus volt a 20-as, 30-as években, és ő ki is számolta lényegében azt a modellt, amit most tanítunk, hogy milyen módon tágul a világegyetem. Ez kijött, ezek a görbék, amiket mostanában kimértek, ez nekünk kijött elméletileg, de azt mondták, hogy hát Istenem, hát nem kell használni ezt a kozmológiai állandót, akkor ne használjuk. Tehát ez volt a történet hosszú ideig, egészen addig, amíg el nem kezdődött valamikor a 80-as, 90-es években, köszönöm, az úgynevezett precíziós kozmológia. Amikor ténylegesen elkezdték méricskélni ezeket a paramétereket, hogy milyen forgatókönyv szerint tágul a világegyetem. Ugye ezt már többször elmeséltem, hogy a sztori az volt, hogy a háttérsugárzás felfedezése után akkor komolyan kezdték venni az univerzumot, és nem csak egy ilyen geometriai háttér, ami szép csillagoseket fest mögénk azért, hogy itt előtte lehessen részeske gyorsítózni, hanem az egészet együttesen az egységes fizikának a segítségével kell vizsgálni, töltsük meg ezt az univerzumot anyaggal, plazmával, részecskékkel, egyebekkel, és együttesen vizsgáljuk a fizikáját, mert az egyik első ilyen gondolatnak,
a gyümölcse volt a háttérsugárzás, és azt kísérletileg bebizonyították. Hát akkor azt számoljuk ki. És akkor mindenki elkezdte számolgatni a részleteket, csomó dolog kijött, de néhány dologhoz nem sikerült hozzáigazítani a modelleket. A Friedman modellekben lényegében egyetlen paraméter változtatható. Talán emlékeznek azokra a görbékre, az ember lerajzolgatja. Meséltem, hogy ez megegyezik azzal, hogy hogy repül a feldobott kő. A feldobott követ ugye a gravitáció visszahúzza. Ha figyelembe veszük azt, hogy ha nagyon magasra dobjuk, akkor a gravitáció egyre gyengül, akkor az is kijön az egyenletekből, hogyha megfelelő sebességgel dobom el, akkor elmehet a végtelenbe. Ez pont a kozmikus, második kozmikus sebesség a Földön, 11,2 km/s. Ha akkor a sebességgel dobom fel, akkor elmegy a végtelenbe, ha annál gyorsabban, akkor még a végtelenbe is marad neki némi sebessége, ha lassabban dobom fel, akkor visszaesik. Lényegében egy paraméter van, a kezdő sebesség. Valami ehhez hasonló jön ki a relativitás elméletből. Az ember mindig hogy szomorkodik, hogy hosszú-hosszú ideig magyarázgatjuk a relativitás elmélet alapfeltevéseit, egyenleteit, meg minden. Aztán több hónap számolás után eljutunk a földobott kő egyenletéig, amit azért közvetlenül is fel lehetne írni. Ez egyébként azért van, amire az elején kezdtem, a kozmológiai elv. A világ annyira szép és gömbölyű, hogy viszonylag egyszerűen leírható. Az ember megtanulja az amőba geometriáját, így dudrodik, ott homorodik, ott csavarodik, meg minden, és akkor ennek a leírására bonyolult matematikai módszerek kellenek. Ezek után kap egy gömböt, és akkor azt is le tudom írni, csak hát az olyan kár volt annyit tanulni hozzá a gírbe-gurva tárgyaknak a fizikáját, meg matematikáját. Hát valami ilyesmi, a világegyetem nagyon gömbölyű, tehát viszonylag egyszerűen ki lehet ezt okoskodni. Szóval az a lényeg, hogy egyetlen egy paraméter volt benne. Akkor az, mennyi az a paraméter, azt meg kéne mérni. Sokáig vitatkoztak azon, hogy mennyi a Hubble állandó, lényegében Hubble állandó volt ez a paraméter, ami megmondja, hogy most éppen milyen svunggal tágul a világ. Ugye a Hubble állandót azért nehéz mérni, csillagászok tudják, hogy a galaxis a távolságát nehéz mérni. A Hubble törvény kimondja, hogy a tágulás sebessége, a távolodás sebessége arányos a távolsággal. Sebességet könnyen meg tudjuk mérni a Doppler effektus segítségével. De a távolságot csak nagyon bonyolult, közvetett, több lépcsős eljárással. Először háromszögelni kell a közeli csillagokat, akkor utána annak alapján meghatározni egy vagy több cefeidának a távolságát, cefeidákkal távolabb galaxisokat belőni, és így tovább. Sok lépcsős mindenhol hibával terhelt. Éppen most tessék megnézni a Hírek csillagászat hónak a néhány héttel ezelőtti egyik cikkét, ahol le van írva, hogy miért jó a meg még valahol most olvastam a napokban, megint megjelent, a természetvilágában is, és a címlapon is ott van, hogy hogy kozmikus mérirudat hogy lehet barkácsolni. Van egy gázfelhő, ami előtt ott villog egy változó csillag, és a gázfelhőről visszaverődő fény megfelelő módon késik. És a késésből ki tudjuk számítani, hogy milyen messze van, és ezért akkor nagyon pontosan tudjuk kalibrálni a mérőrudunkat, tudjuk, hogy egy ilyen adott módon villogó objektum milyen messze van, akkor ennek alapján pontosabban meg lehet határozni a kozmikus mérőskát. Szóval rengeteg sok hibával, bonyolult számításokkal terhes a dolog, nem tudták pontosan. Mióta én figyelem a dolgot, azóta az Andromeda köd 4,5-szer messzebbre került. Nem ő mozgott, hanem a kalibrálás módos volt. Tehát amikor én először hallottam, akkor még csak 500 000 fényévre volt, most már 2,2. Hát lesz az még 5 is, nem? Szóval, igen. Szóval nem, most már azért sokkal nagyobb már nem lesz remélhetőleg, azért csak konvergálva, hogy az eljárás. Lényeg az, hogy a mérések pontatlanok voltak, ezért nem tudták pontosan a Hubble-ot, nem tudták pontosan meghatározni a modellek közül melyiken vagyunk. Ez az egész azért volt érzékeny ráadásul, mert nem azt kellett eldönteni, hogy a sok visszahuppanó modell közül melyiken vagyunk, hogy 20 milliárd év múlva esik a fejünkre a világ, vagy 50 milliárd év múlva, hanem voltak olyan görbék is, amik visszatérnek, és voltak olyanok, amik végtelenbe mennek, tehát akkor az is kérdés, hogy véges ideig létezik-e a világ, vagy végtelen ideig. Most már ezeket megmérték, tehát ez már nem kérdés, de annak idején ezek voltak úgy az alapproblémák. Amikor a finomabb részleteket kezdték kidolgozni, akkor derült ki, hogy nem elég. Ugye egy paraméterre nem lehet mindent beállítani. Jobb lenne több lehetőséget megadni elméletileg, változtatni a modelleken, hogy jobban lehessen hozzáigazítani a valósághoz. Ez olyan, mint amikor egy nadrágnak megadják a hosszát is, meg a derék kerületét, ha csak egy adatot adnának meg, akkor sok emberre nem illene rá.
Ha viszont kétféle paramétert is lehet változtatni, akkor nagyobb a valószínűség, hogy még én is találok magamnak megfelelő méretű nadrágot. Tehát valami ilyesmi, minél több paraméter, annál jobb, de ha nagyon sok van, akkor meg az már olyan laza, az már akármire ráillik. Tehát két paraméteres modellcsaládot kéne megpróbálgatni. Hát természetesnek adódott, hogy tegyük be azt a egyenletbe, ami egyszer már benne volt. És ezért a 70-es, 80-as években kezdtek megint azon gondolkodni, hogy hát ha az a bizonyos kozmológiai állandó, amit Einstein egyszer már beletett az egyenletekbe, hát ha az tényleg ott van, nem éppen azért, hogy kijöjjön az a bizonyos statikus megoldás, de több lehetőséget ad. És akkor ismét végig számolták az Einstein-féle egyenleteket, és megnézték, hogy milyen jellegű megoldások jönnek ki, hogyha különböző modelleket nézegetünk, és kiderült, hogy nagyon sokféle megoldás van. Tehát nem csak azok, amiket Friedman felírt, hanem még nagyon sokféle. Ezt most megmondogatom, ezt már többször vetítettem itt, de érdemes megtekinteni. Ezeket a görbéket. Jó. Egy pillanat. Tehát egy picit azért, mert nem férek így. Csak úgy ijesztésképpen az Einstein egyenleteket is felrakom, hogy ha tudjuk, hogy miket kell megoldani. De Einstein egyenleteknél sokkal rondábbak, de egyszerűsítés után ez jön ki belőlük, és ezeket kell megoldani, ezeket az egyenleteket. Ez már a két egyszerű egyenlet a 10 bonyolult helyett. Azért ilyen egyszerűek, mert a gömbölyű világot akarjuk leírni. És akkor vannak benne különböző paraméterek, és azoknak a paramétereknek a függvényében nagyon különböző jellegű tágulási görbék jönnek ki. Valahol itt lesz. Na. Először nem felrajzol egy ilyen koordinátarendszert. Ez itt csak ilyen dimenziótanított konstantok vannak. Ez a H, ez a Hubble állandó. Hát aztán az ember felmegy a távcsővégezés, megpróbálja megmérni a Hubble állandót. A másik, ez a nagy lambda, ez itt a kozmológiai állandó. A egyéb paraméterekből össze van kutyulva mindenféle, tehát ezek itt lényegében a Hubble állandót meg a kozmológiai állandót akarják mutatni. És akkor az ember megoldja az Einstein-féle egyenleteket, aztán megnézzük, hogy miféle megoldások jönnek ki. Az egyik görbe, ami a paraméter tartományon elválasztja a megoldásokat, az itt van. Ez a görbe választja el a térben véges és a térben végtelen megoldásokat. Ugye Einstein eredetileg egy olyan világot talált ki, ami térben véges volt. Tehát ahogy a földgömb felszíne is véges, ennek a térfogata volt véges. Akármerre megyek, egyszer csak körbeérek benne. Ilyen volt ez a modell. Ezek itt a egyenestől fölfelé levő esetek. Az egyenestől lefelé levők, azok meg hiperbolikusak, olyanok, mint a Bolya és Lobacheszki által kitalált geometria. A pont a piros egyenesen levő esetek viszont sík geometriájúak. Tehát a téridő az görbült, de egy adott pillanatban a tér az sík. Akkor, hogyha úgy választjuk meg a természeti állandókat, hogy pont rajta legyünk a piros vonalon. Na, lehet másfajta választásokat is üzni. Megnézzük, hogy a modellek azok éppen gyorsulva tágulnak, vagy lassulva tágulnak. Tessék visszaemlékezni a Friedman modellekre, a görbék így változnak. Mit is jelent? A görbe meredeksége mondja meg lényegében a tágulás sebességét. Ahogy múlik az idő, a tágulás sebessége csökken. A feldobott kő egyre lassabban repül. Persze, mert a gravitáció húzza vissza. Hogyha lassan dobtuk vissza, akkor annyira lelassul, hogy még vissza is esik. Ha gyorsabban dobtuk föl, akkor is lassul, és így távolodik a Földtől. Előfordulhat, hogy gyorsulva fognak távolodni a galaxisok. Hát miért, nem kell csodálkozni, ha egyszer beleírtuk a lambdát, ami a kozmikus taszításnak az állandója, akkor előfordul az, hogy a taszítás szétspritzeli az anyagot. Van egy választó görbe, egy elválasztó, ami megmondja, hogy a most éppen gyorsuló, vagy most éppen lassuló modelleket kell nézni. A piros görbe, a kék görbe választja el a fölött levők éppen gyorsulnak, az alatta levők lassulnak. Figyelem, ha nem írom be a kozmológiai állandót,
Az mit jelent? Hogy a lambdára nullát mondunk, és akkor ennek a vonalnak a mentén fogunk mozogni. Tehát a Friedman modellek, az eredeti lambda kozmológiának nélkül Friedman modellek, azok mind itt voltak ennek a vízszintesnek a mentén, tehát azok mind lassultak. És van még egy görbe, amit érdemes betenni, az meg azt mondja, hogy ha megnézzük, hogy mit csinál ez a világ a jövőben, a végtelenben vagy a múltban, előfordulhat olyasmi, hogy valami állandó értékhez tart. Hosszasan ideig ácsorgott, aztán szép lassan elment tőle, vagy pedig tágul, és a tágulás lelassul, és beáll valami állandó értékre. Tehát vannak ilyen aszimptotikusan állandó értékek, ezekhez egy ilyen szép rondán kanyarodó zöld görbét rajzoltam. Na, ezek a görbék végül is arra valók, hogy felosztják itt a paraméter tartományt különböző részekre. Még egyszer, hogy kell elképzelni. Van ez a modellcsalád, ezek mind a standard kozmológiának a modelljei. Csak más-más paraméterekkel. Ugye minden autó, az kell benzin meg sofőr, csak egyiket nagyobb sofőr, kevesebb benzin, stb. Szóval akkor azok vannak a tengelyeken, és mindegyik egy lehetséges megoldás. Az a kérdés, hogy a valóságban ezek közül melyik valósul meg? Attól függ, hogyha mondjuk ezt kapjuk, akkor az egyik fajta tágulási görbét, ha ilyen a világ, akkor másik fajta tágulási görbe valósul meg. Ezt kell megnézni, hogy mi történik. Hát most rárajzolom erre a diagramra, hogy ne csúszson szét, az egészet lerajzoltam újból egybe. Hol van ez? Itt van, ez ugyanaz. És akkor nézzük meg, hogy milyen jellegű megoldások vannak. De az eredeti Einstein-féle világ, a statikus világ, amit valamikor régen kitalált, 1917-ben az itt van. Tehát, hogyha a paramétereket úgy választjuk meg, hogy ide essék ebbe a pontba, akkor az idő függvényében a világnak a mérete állandó. Ez a statikus világ, erre hajtott Einstein. Látható, hogy itt ennek az egyenesnek a mentén ilyesmi nincs. Ennek az egyenesnek a mentén vannak a módosítatlan Einstein egyeneteknek a megoldásai. Be kellett neki vezetni egy kozmológiai állandót, tehát följebb itt a paraméterek között, a följebb itt a megoldást, akkor kijött egy ilyen, amit ő szeretett volna. Na hát mit lehet még nézni? Nézzük meg, hol vannak a Friedman-féle megoldások. Azok rajta vannak a fekete vonalon, hiszen nulla kozmológiai állandóval történtek, hát ennek három esete van. Az egyik, amikor egy kritikus értéknél kisebb a Hubble állandó, az mit jelent? Lassan dobták fel a világot, vagy a követ, és vissza fog esni. A Big Bang-et, a Big Crunch, a nagy bummot, a nagy recs fogja követni. Akkor, amikor a kritikus értéknél gyorsabban dobták fel a világot, tehát a Hubble állandó nagyobb, akkor egy ilyen görbén megyünk, és itt a végén ki fog egyenesedni. Ezeket elválasztja egy ilyen speciális modell, aminek viszonylag egyszerű a képlete. Aki tanulta, az éppen felismeri a Kepler-féle harmadik törvénynek a képletét ott. No hát ezeket ismertük. Ezek ugye mind lassuló modellek, akik vonal alatt vannak. Mit lehet megcsinálni? Egy ugyanilyen típusú modellek valósulnak meg akkor is, amikor ezekben a tartományokban vagyunk. Hogy kell ezt ide igazítani? Egy pillanat. Így. Remélem. Szóval itt, hogyha ezekben a tartományokban lenne a világ, akkor egy kicsit azért kell tolni ezt a J-betűt, rá kell tolni a pirosra, akkor is ez a fajta modell valósul meg, földobják, szétesik. Figyelem, korábban mindenki azt emlegette, Attila meg is szidott érte, hogy a múltkor én is azt mondtam, hogy a világnak a térbeli végessége kapcsolatban van az időbeli végességével. Nézzük meg egy pillanatra. Vegyük ezt az utolsót le. Akkor, amikor csak a Friedman modelleket vesszük figyelembe, akkor ezen a vonalon levő modellek azok mind olyanok, hogy visszapottyannak, azaz időben végesek. És ugyanakkor viszont ezek mind a piros vonal fölött vannak, tehát térben zártak. Ez a kétféle tulajdonság összekapcsolódott a Friedman modellekben. Térben is véges, időben is véges. Ami meg térben végtelen, azaz errefele van, de rajta van a fekete vonalon, azok mind időben is végtelenek. És akkor ebből egyesek ideológiát csináltak, hogy hú, milyen szép egysége ez a térnek, időnek, ami térben véges, az időben is véges, és viszont.
Amikor én a múlt héten beszéltem erről, az inflációs modellnek a kezdeteiről, kialakulásáról, akkor szándékosan ezt a helyzetet mondtam, mert akkor még úgy gondolták, hogy a Friedman modellek érvényesek, tehát nem tették bele az egyenletekbe a lambdát, és akkor csak ez a választék volt. Nem, ugye nyilván a síkon az összes lehetséges pont a sokkal nagyobb választékot ad, mint hogyha csak itt lennénk. És innen itt vannak ezek a modellek, amiket itt rajzoltam, ezek azt jelentik, hogy vannak olyan lehetséges megoldásai az egyenleteinknek, hogy kéne ezt mutatni valahogy itt van. Például, na, hol van ez? Ez a modell, ez egy olyan világ, ami pillanat, itt van mégiscsak. Ez a világ egy olyan világ, ami nyílt és mégis időben véges. Tehát térben végtelen és időben véges. Földobják, szétterül, összeroppan. Nehéz elképzelni, hogy végtelen méretű. Egy lufit el tudunk képzelni. Indul a nulláról, fölfúvódik, eléri a maximumot, aztán így összeroppan. De azt mondjuk, eleve végtelen méretű, fölfúvódik és összeroppan a nullára, miközben végig végtelen. Ezt úgy nehéz elképzelni. Jó? Mindenesetre ilyen modellek is vannak, tehát nincs összekapcsolva a térbeli végesség az időbeli végességgel. Na hát milyen újabb görbéink lehetségesek még? Azt mondja az ember, hogy itt a zöld görbének bizonyos pontjait érdemes megnézni. Ugye ezek azok, amik aszimptotikusan állandóak. Egy ilyen megoldás, ami valahol itt van, az úgy néz ki, hogy a világegyetem elkezd tágulni, aztán megunja. És szépen beáll egy véges méretre. Tehát egy ilyen típusú modellhez, az Einstein-féle statikus modellhez közeledik. De tudjuk, hogy ez ám instabil, tehát hiába közeledik, ha egy kicsit megtorpan előtt, akkor onnan el fog menni. Ez a másik fajta, ez viszont pont az Einstein-féle modellnek a felbomlását írja le. Sokáig állandó volt mindez a modell, aztán megunta, és úgy el fog tőle menni, el fog tőle távolodni. Tehát ez a múltban volt állandó, aztán a jövőben kicsit szétspriccel. Na, vannak még újabb görbénk. Az egyik típusú görbe, az nagyon faramuci, és nehéz elhinni, hogy ilyen is van, pedig van. Ez egy olyan, hogy a világ valamikor nagyon nagy volt, elkezd összehúzódni, aztán azt unja meg, és vissza összehúzódik egy minimális értékre, és szétspriccel. Egyesek azt gondolják, hogy ezt a modellt már olvasták könyvekbe, pedig tévedés. Azt szokták mondani, hogy mi történik a nagy recs után. Hát újra kezdődik egy nagy bummal, és akkor némely könyvek olyanokat hazudnak, hogy hát biztos nem is megy egészen össze a nulláig. Amikor már nagyon sűrű, akkor valamilyen erő megállítja a világot, és úgy visszapattan, közeledik az összeroppanáshoz, és utána, amikor már pont 12 centi átmérő, akkor megunja, és így vissza fog kanyarodni valami ilyen görbe alapján, és ezt aztán sokszor meg fogja ismételni. Miért van ez? Miért gondoljuk ezt? Tessék elképzelni, Brunót még a végtelen érégették meg. Azért, mert a véges világ helyett kitalálta a végtelen világot. Közben viszont eltelt 400 év, és az emberek annyira hozzászoktak a végtelen világhoz, hogy most már nem bírják elképzelni azt, ami időben véges volt. Eleje van, véges, lusz, se előtte, se utána, semmi. Hanem oda gondolják ezeket a folytatásokat, hogy előtte is volt egy előző világ, meg utána is van. Lelkünk biztos majd átköltözik ott a nagy recs pillanatán, és utána denevér formában érünk tovább. Tehát mindenfélét lehet oda képzelni. Na, ez matematikailag nem megoldás a fizikai egyenleteinknek. Ez pusztán ideológia. Valaki lelkileg nem bírja elviselni a véges világot, akkor oda képzeli. Az, ami fölötte van, az egészen más. Az egyszer csinálja azt a sungot, a végtelenből összehúzódik, aztán szétspriccel. Na és ami viszont izgalmasabb, itt, amit a ábrának a jobb oldalára berajzoltam, azokban a tartományokban mind ez a típusú görbe valósul meg. Egy ideig lassul a tágulás, és aztán van egy ilyen hirtelen pont, ahol megváltozik, és onnantól kezdve gyorsul. Tehát a paraméter tartománynak jelentős részében ilyen megoldások vannak, és ez az, amit Lemaître kiszámolt már a 20-as években. Matematikailag ezt kiokoskodta. Hogy lehet ezt megérezni, hogy miért is van? Miért lassul a tágulás? Azért, mert a gravitáló anyag fékezi a tágulást, mint a földobott kőnél.
Miért gyorsul a tágulás? Mert ott van beépítve az a bizonyos taszító erő. Amíg az anyag még elég sűrű, addig a sűrű anyagnak a gravitációja elég ahhoz, hogy fékezze a tágulást. De hát az a lassuló tágulás is tágulás, és ezért az anyag egyre ritkul. És amikor már eléggé leritkult ahhoz, hogy a közben változatlanul megmaradt kozmikus taszító erő legyőzze, akkor fordul meg a tendencia, a lassuló görbe átvál gyorsuló görbévé. És onnantól kezdve ez egyre inkább úgy van, hát az anyag az még jobban ritkul, még kevésbé hat a gravitációs hatása, és végül egy szép exponenciás görbe szerint el fog szállni az egész. És akkor már szinte tök mindegy, hogy van-e még benne anyag, vagy nincs, mert úgyis ez a kozmikus taszító erő fog diadalmaskodni, és viszi exponenciálisan fölfelé. Lemaitre-t annak idején azért találta ki ezt a modellt, mert meg akarta magyarázni a galaxisok képződését. Ugye a mostani kozmológiának és csillagászatnak is az egyik fő problémája az, hogy keletkeztek a galaxisok, én is többször beszéltem róla, hogy ha az eredeti modellt nézzük, hogy félmillió évvel a nagybum után az atomos anyag és a sugárzás külön vált, az atomos anyag instabil lett, a kisebb csomók elkezdtek növekedni gravitációsan, ahol volt sok anyag, oda még több ment, ahol kevesebb volt, az még jobban leritkult, és akkor kialakultak anyagban gazdag, meg anyagban szegény vidékek, és így jöttek létre a galaxisok. Ez egy nagyon jó pofon modell, csak amikor az ember végig számolja, akkor kiderül, hogy ez 100 milliárd év, vagy még több idő kéne, miközben összesen 13 milliárd év telt az időből. Ezt már annak idején is tudták, bár még nem voltak ilyen nagy számítógépek, hogy ki tudják számolni a részleteket. És Lemaitre azt gondolta, hogy az univerzum, hogyha ilyen nagy csvunggal elkezdett tágulni, akkor lassult, és azt a görbét olyanra lajzolta, hogy majdnem vízszintes lett. Egészen lelassult, tehát a világ átcsorgott, és ez alatt volt idő az anyagnak csomósodni. És utána, amikor már a galaxisok, tehát azon a laposabb részén a görbének ott elkezdtek csomosodni, utána az univerzum megemberelte magát, és megint elkezdett tágulni, és akkor most szétszórja a már korábban létrejött anyagcsomókat, de azok már helyileg összejöttek, és magukban megmaradnak, és most már nem fognak ők szétdobódni, hanem egymáshoz képest fognak távolodni. Ez volt akkoriban a modell. Akkor nem bírták még kimérni, hogy egyik pontja a másikhoz képest hogy néz ki ennek a görbének, tehát hogy így kunkorodik, vagy úgy kunkorodik, ezt tisztán spekulációval keresték meg, hogy az egyenletnek vannak ilyen megoldásai. Most viszont kimérték. Hogy mérték ki? Erről is már többször volt szó, hogy az utóbbi 10 évnek a precíziós kozmológiája segítségével meg tudjuk határozni, hogy hol van a valódi világ ezen a görbén. Gyorsan azt is szeretném megmutatni, mindesetre már itt berajzoltam, ott van az O betűs, Our World, ott van, hogy az a sok lehetséges modell közül pont ez az O betűs, ami világunk. Ez. Tehát ebben a pontban vagyunk, azaz ez a görbe valósul meg. Akkor most gyorsan lekapom, hogyha már lefényképeztet. Jó. Ugye miféle mérésekről van szó? Már többször volt róla szó. Három lényegében egymástól független típusú mérést végeztek el az utóbbi 10 évben. Az egyikről itt a fotonokkal kapcsolatban volt szó, kozmikus háttérsugárzásnak a fluktuációinak a mérése. A kozmikus háttérsugárzás az, ami Planck-görbe szerint oszlik el, tehát adott hőmérséket jellemzi, viszont az, hogy mekkora az a hőmérséket, az egy picit változik, hogyha az univerzum különböző irányaiban nézünk. Ezt mérte ki a Cobbe műhold, és ezért adták ki aztán a 2006-os Nobel-díjat. Ez ugye mérési eredmény, de van hozzá elméleti modellünk is. És az elméleti modell az igen cifra is bonyolult, és hogyha egy ilyen bonyolult modellnek a végigszámolásából kijött, abszolút nem magától értetődő eredmény megegyezik a mérésekkel, akkor ebben már elég jól bízhatunk, ez már nem varázslás, ez már természettudomány. A jelenlegi modell körülbelül a következőt mondja. Valamikor a kvantumgravitációs korszakban, tehát 10-45 másodpercnél a téridőben mindenféle kvantumfluktuációk voltak. Egy helyen kicsit sűrűbb volt, nagyobb volt az energiasűrűség, másik helyen kisebb. Ez ügyben a kvantumelmélet illetékes, és meg tudja mondani az ilyen ingadozásokat. Mit kell megmondani? Egy ilyen ingadozásnak két fő paramétere van, a hullámhossza, tehát mekkora távolságon belül ismétlődnek ezek a dolgok, és mennyi az amplitudója. Tehát, hogy az eredeti értékhez képest mennyivel nő meg, csökken az a bizonyos mennyiség. Erre vannak számítások. Pontos számítások természetesen majd csak a majdani kvantumgravitáció elméletben lesznek, mint tudjuk, azért adják ki 2052-ben a Nobel-díjat. De azért jelenleg is vannak ilyen ötleteink. A következő korszak az az inflációs korszak volt, amiről a múltkor beszéltem. Akkor egy időre a Higgs mező vált az univerzum domináns anyagával,
És a Higgs mezőnek a története egy korszakában volt egy olyan állapot, amikor antigravitációsan működött. Ez olyan speciális anyagfajta, hogy ez a bizonyos skalár mező, amiről beszéltem, aminek az energiasűrűsége pozitív, a nyomása negatív. Tetszik emlékezni arra a kétfenekű görbére, amikor a kétfenekű görbe közepéről átmegy a... Majd mindjárt lesznek görbek. Kétfenekű görbe közepéről átmegyünk a gödörbe, ahhoz egy idő kell, és amíg az univerzum még nem döntött el, hogy melyik gödörbe gurul le, addig egy instabil állapotban, és addig fönnmarad a potenciál hely tetején, és a potenciál egy magasságával arányos az, hogy mekkora az energiasűrűsége ennek a... Mi ez? Hát ez lényben a vákum, ez a vákumnak a egyik állapota, és azzal arányos, hogy mekkora a negatív nyomása. Tehát ilyen furcsa anyag, aminek negatív a nyomása. Most ehhez képest, hogyha ebben létrejönnek azok a kis buborékok, a mostani vákumnak a buborékai, ami már a gödör fenekén van, annak nulla nyomása van, nulla nyomás nagy sebességgel tágul a negatív nyomású tartományban. Tehát ilyen jellegű modell volt, de addig, amíg ez meg nem történik, addig az egész antigravitál, és akkor történik az exponenciális felfúvódás. Na most mi történt ekkor? Hát a korábban meglevő egyenetlenségek is felfúvódtak. Azok az icili-picili kis huplik, amiket a kvantumfluktuációk csináltak, azok hirtelen megnőttek méretre. Nagyon nagyok lettek. Mekkorák? 10^60 szorosukra felfúvódtak. Tessék kiszámolni, hogy mekkora egy proton, 10^-15 méter, az 10^60 szorosra felfúvódik egy akkora tartomány, tehát egy protonból jóval nagyobb objektum lesz, mint a ma belátható világegyetem. Nagyon rövid idő, a 10^-32 másodperc alatt, körülbelül ilyen pici töredék alatt a másodperc, hirtelen gyorsulva kitágult a világegyetem. Egyebek között az egyenetlenségeket is megnövelte. Ez az infláció véget ért akkor, amikor a Higgs mező lebomlott az alapállapotába, akkor megszűnt ez a gyorsuló tágulás. Az energiája áttransformálódott részecske-antirészecske párok formájába. Akkor keletkezett az a forró tűzgömb, amiről az elején sokat beszéltem, amiben termodinamika egyensúly van, és amelyben a különböző részecskék egymásba alakulgatnak, fotonok hoznak létre részecske-antirészecske párokat, és minden lehetséges reakció végbe megy a kozmikus Murphy törvény értelmében. Ennek a kezdeti fölfűtését ez a gravitációs energia adta, tehát a gyorsuló tágulás megállt, befékezett, és ezzel fölfűtötte az anyagot, és az anyag ekkor vált forró plazmává. És akkor itt történt ez innen a tágulás az már, mint egy hagyományos anyag volt, akkor annak már ilyen lassú tágulású filmje volt, és közben ugye tágul az anyag és hűl, ahogy hűl az általános hőmérséket, akkor a nehéz részecskék egyre kevésbé tudnak részt venni a reakciókba, hiszen egy átlagos fotonnak már nem lesz elég energiája ahhoz, hogy létrehozzon egy részecske-antirészecske párt. Szépen sorba kiesnek a nehéz részecskék a játékból, csak az egyre könnyebbek maradnak. Legvégül minden részecske kiesne, és nem maradna más, csak a sugárzás. Ide kell visszakapcsolni azt a régebbi előadást, amikor beszéltem arról, hogy az anyag és az antianyag nem teljesen szimmetrikus, hanem egy pici különbség van köztük, ezért nem teljesen ütötték ki egymást a részecskék és antirészecskék, hanem maradt egy kis anyag felesleg. Lényegében annyi, hogy 500 millió fotonra jut körülbelül egy darab proton. Korábban egyforma számba voltak ezek, de mondjuk 500 millió egy proton és 500 millió antiproton volt, azok kiütötték egymást, és fotonokba mentek át, és ott maradt az egy darab proton, miközben ott lett a sok foton. Durván ez a kép. Eközben, tehát az univerzum tágult és hűlt, ebben a forró plazmában megindultak a kiegyenlítődési folyamatok. Hogyha egyik helyen egy kicsit sűrűbb a plazma, másik helyen ritkább, akkor olyan hullámok kezdenek benne terjedni, ez teljesen közönséges laboratóriumi tapasztalat, ami kiegyenlíti a különbségeket, és megvan a megfelelő elméleti leírása is ennek a jelenségeknek. De egy ilyen jelenség, ez legfeljebb fénysebességgel tud terjedni. Tehát még egyszer tessék a mechanizmust elképzelni, a kvantumgravitációs korszakban nagyon piciny kis egyenlőtlenségek létrejöttek, az infláció azokat megnövelte nagyra, és akkor megindult a plazma vasalója, és a vasaló elkezd így vasalni egyre nagyobb tartományokat, mint az őrült mosónő, de fénysebességgel terjedő tartományt vasal ki, nem tudja az egészet, mert egy idő után megszűnik a plazma. Mikor szűnik meg a plazma? Hát kb. Amikor az atomos anyag létrejön, amikor a háttérsugárzás leszakad. Lehet követni az egésznek a történetét,
jó bonyolult egyenleteket lehet fölénk, de már annyira standard, hogy már tankönyvekben benne van ez az egész. Követnünk kell a kvantumgravitációs korszakot, követnünk kell az inflációs korszakot, követnünk kell később ezt a plazma korszakot, abban az, hogy milyen részecskék voltak, milyen ütemben változott, és közben a magának az univerzum tágulásának a filmjét, hogy milyen görbe szerint nőtt a mérete, csökkent a hőmérséklete, meg egyebek. Egy csomó ilyesmit végig kell számolni, részben a fizikai, részben a csillagászati tapasztalat alapján illeszt a modellnek a paramétereit. A legvégén eljutunk odáig, amikor a plazma már kivasalta az egyenletlenségek egy részét, de az egyenletlenségek más része még benne maradt, mert még nem volt idő kivasalni. Ekkor érkezünk el odáig, amikor létrejön az atomos anyag, másrészt leválik a háttérsugárzás. És akkor az atomos anyag még nem teljesen sima. Egyik helyen kicsit sűrűbb, már nagyon picit, ugye az ötödik tizedesben vannak azok a kis különbségek. Egy kicsit sűrűbb, másik helyen kicsit ritkább. És ez úgy jelenik meg a háttérsugárzásban, hogy ahol gravitációs, a sűrűsödés van, akkor az olyan, mint egy gravitációs csapda, onnan a fénynek ki kell mászni. A fény kimászik a gravitációs csapdából, ezt ahogy Einstein kiszámolt annak idején az általános relativitás elméletből, ez a gravitációs vörösöletoldás, akkor egy kicsit vörösebb lesz a fénye. Nem nagyon, hát kis gödör, kis vörösödés. És ezek azok a kis különbségek, amiket a háttérsugárzásban most észlelünk. Persze még tovább is kell számolni, akkor, amikor ez történt, akkor a háttérsugárzás még az ultraibolyában volt, tehát nagy hőmérsékletű gáznak volt a sugárzása, azóta ez tovább tágult, ez egy újabb további számolási etap. Ezért látni, hogy ez úgy működik, hogy lényegében az egész világegyetem történetének a filmjét kell néznünk, nem lehet egy-egy fejezettel külön-külön foglalkozni, és ebben végig kell követnünk ezeknek az egyenlőtlenségeknek a fejlődésének, kialakulásának, kiegyenlítődésének, újra növekedésének, stb. A tendenciáját, ahhoz, hogy ki tudjuk számítani azt, hogy most milyen a háttérsugárzásnak az egyenlőtlensége. Mekkorák azok a kis különbségek, mekkora szögtartományokon tekinthető nagyjából homogénnek a sugárzás, hol van az, hogy kicsit hidegebb, kicsit melegebb, és ehhez mekkora hullámhoz, és mekkora amplitúdó, mekkora kilengés tartozik. Ha ezt elméletileg meg tudjuk jósolni, és ezt össze tudjuk illeszteni kísérleti tapasztalatokkal, akkor ezt az elméleti modellt elég jól valószínűséggel el tudjuk fogadni. Annyi hiba lehetőség lenne, és annyi marhaság jöhet neki belőle, hogyha nem stimmelne, és stimmel. Azok a görbék, amiket múltkor egyszer mutogattam, hogy több csúcsos görbe és teljesen pontosan ráillenek a kísérleti adatok, azok innen származnak. Tehát így módon végigkövették azt a fizikai folyamatot és azt a hosszú-hosszú eseménysort, ami elvezetett a háttérsugárzásnak az egyenetlenségének a kialakulásához, és ezt összehasonlítottak a tapasztalattal is stimmelt. És ez azt jelenti, hogy ezt nyilván nem egy modellben számolták végig, hanem ennek az itt lerajzolt modellcsaládnak lényegében az összes értékére végig számolták, számítógép van, gépidő van, hadd fusson, mindenféle paraméterre végig számolták, és megnézték, hogy akkor a paramétertartomány mely értékeivel férhet össze az, amit kísérletileg tapasztalunk. Tehát ki lehet zárni a lehetséges világoknak egy jelentős részét, mert a háttérsugárzásban tapasztaltak, azok csak bizonyos típusú ilyen világokat engednek meg. Ezt megint le lehet rajzolni ezen az ábrán, mindjárt mutatom. Ja, bocsánat, itt van kapcsolat. Ez az a görbe, amit emlegettem, tehát ami kijött az elméletből, és annyira szépen stimmel. Tehát egyrészt a Planck görbe, másrészt pedig a sugárzásnak az ingadozásai, a szög ingadozásainak az eloszlására vonatkozó elméleti görbe, és a kísérletet azok ennyire szépen összeillenek, hogy ezt nehéz lenne letagadni. Na, akkor az ember most megpróbálja összehasonlítani a lehetséges modelleket a tapasztalat eredményeivel. Megint felrajzolom azt a paramétertartományt, tehát ugye a két paraméterünk van a ugyanaz, mint az előbb volt, és akkor az ember beteszi a háttérsugárzás mérési eredményeit. Tessék megnézni ezt. Úgy kell elképzelni ezt az adathalmazt, mint egy... Úgy kell elképzelni, mint ilyen hegyvízrajzi térképet. Nem csak egy ilyen ellipszis kéne rajzolni, hanem többet, hogy igen nagy valószínűséggel ezen belül vagyunk. Van némi valószínűség, hogy egy kicsit kijebb vagyunk. Nagyon kicsi a valószínűség, hogy erre felé vagyunk. Lehet így rajzolni szintvonalakat, ilyen valószínűség szinteget. Ha jól megnézzük, ez azt jelenti, hogy ezek az eredmények, ezek nem döntötték el, hogy
mennyi is a Hubble állandó, vagy mennyi a kozmológia állandó, hiszen óriási tartományban változhat mind a kettő, de a köztük levő kapcsolatot alaposan megszorították. Ez volt az egyik típusú mérés. Jön a másik típusú mérés, azok a bizonyos szupernovák, amiket sokat szoktak emlegetni. A egy A típusú szupernovák, ugye ezek olyan csillagok, amik kettős csillagrendszerben vannak, és eredetileg nem akartak szupernovák lenni. A nagyon nagy tömegű csillagok saját belső fejlődésük miatt eljutnak odáig, hogy összeroppannak és fölrobbannak szupernovaként, kisebb tömegű csillagok végül fehér törpeként végzik. Na hát ezek olyan csillagok voltak, amik fölfúvoltak vörös óriássá, szokásos politikai inkorrekt módon összementek fehér törpévé, és utána úgy maradtak, viszont egy másik csillaggal közös rendszerben keringtek. Az a másik csillag kicsit nem volt maradva hozzájuk képest a fejlődésben, és később vált vörös óriássá. A vörös óriásnak óriási a mérete, a külső részek azok igen lazán vannak kötve, nagy csillagviharok, ilyen bolygónál nagyobb méretű csillagviharok dúlnak ott a külső légkörbe, letépnek a légkörbe kisebb, nagyobb darabokat. Ez eltávozik a csillagból, hát ilyen planetáris ködöket, meg egyebeket lehet látni. Most egy ilyen kettős rendszerben ennek az anyagnak egy része elkezd bespirálozni a másik csillag felé, és végül rápotyog a fehér törpére. És a fehér törpe, aki ott szépen éppen elszállta magát a békés nyugdíjas évekre, egyre hízik. És egyszer csak eléri azt a kritikus tömeget, amikor már megelégeli, és a gravitáció összeroppantja, és akkor hirtelen felrobban szupernovaként. Az elmélet azt mondja, hogy ez egy adott kritikus tömegnél történik meg, tehát hogyha potyog az anyag a fehér törpére, akkor egy adott kritikus tömegnél azt mondja, hogy bum, és akkor egy szupernova robbanás produkál. Hogyha egy másik rendszerben történik meg ez, akkor is ugyanakkor a tömegnél fog robbanni. És ugyanakkor a fényességelosztást fog végezni. Tehát egy standard tűzijáték rakéta mindig ugyanakkorát robban. Ennek nagyon tudnak örülni a csillagászok, ugye ők nagy, mondjuk mondani, nagy fényességekhez vannak szokva, tehát egy ilyen robbanást csak úgy lazán gyertyának neveznek, tehát egy standard gyertyaként működik egy ilyen szupernova robbanás. Miért jó ez? Valahol távoli tejútrendszerekben látunk egy ilyen robbanást, halvány. Honnan tudjuk egyáltalán, hogy ilyen robbanás? Mert felvesszük a fénygörbéjét, hogy időben változik a fényessége, ez nagyon jellegzetes, és meg tudjuk állapítani, hogy akkor ez a típusú szupernova, vagy másik típusú szupernova. Találunk egy ilyet, megnézzük, hogy mennyi a látszólagos fényessége, akkor ebből elvileg ki tudjuk számítani, hogy mennyi a valódi fényességét meg elvileg tudjuk, akkor abból ki tudjuk számítani, hogy milyen messze van. Így lenne a dolog akkor, hogyha a világ Euklideszi lenne. Hiszen azokban a képletekben, amivel a látszólagos fényességet, meg a valódi fényességet, meg egyáltalán a magnitudó skálát definiálták, abban benne van az euklideszi geometria. Hogy a fény megy egyre nagyobb gömbön, akkor 1/R négyzettel fog gyengülni. Hát ez az euklideszi fizikából jön, vagy matematikából jön ki. Az általános relativitás elmélet görbült téridejében nem így van. Egyrészt maga a tér sem biztos, hogy euklideszi, tehát az 1/R négyzet helyett bonyolultabb képleteket kell használni. Másrészt, ahogy a fény megy, közben a világ is tágul alatta. Tessék elképzelni egy ilyen táguló gumilepedőn korcsolyázást, abból egészen bonyolult mozgások lesznek. Tehát követnünk kell számítógéppen a fénynek a mozgását a táguló világegyetembe, és akkor abból ki lehet számítani, hogy mi történt. Mik a paraméterek? Nem tudom, hogy mennyi idővel ezelőtt robbant az a szupernova. De ha van egy konkrét tágulási modellem, hát innen kiválasztottam a paraméter tartománynak egy pontját, szerintem ennyi a Hubble állandó és ennyi a kozmológiai konstans, akkor ki tudom számítani, hogy milyen görbe szerint tágul az univerzum, azok a piros görbék, amiket itt az előbb lerajzoltam, és egy ilyen táguló világban tudom követni a fénynek az útját. És ki tudom számítani azt, hogy egy adott idővel ezelőtt robbant szupernovának a fénye az most mekkora látszólagos luminozitású lesz, és mekkora vörös eltolódás szenved. Tehát a bemenő paraméter az az idő lenne, amikor robbant, de arról gőzöm sincs. Viszont két adatot tud produkálni az elmélet, a vörös eltolódást és a fényességet. Na most ezek azok, amiket én látok. Látok egy ilyen távoli szupernovát, meg felrajzolom a luminozitás, vörös eloszlás görbére, rajzolok egy pontot. Látok egy másik szupernovát, rajzolok egy újabbat. Ha szerencsém van, akkor sok különböző szupernovát kapok, akkor össze tudom kötni ezeket egy görbével. És akkor ebből már ki van küszöbölve az idő, amit nem tudtam, viszont meg lehet nézni, hogy ez a görbe megegyezik-e a tapasztalattal, megegyezik-e valamelyik elméletileg kiszámított modellnek a görbéjével.
Tehát így módon kell ezeket az adatokat feldolgozni. Sok különböző modellre, tehát ennek a síknak minden pontjára tartozik egy modell, azokhoz mindegyikhez kiszámítom a szupernovák megfelelő görbéjét, az észlelt adatokat ráillesztem. Megint nem fog kiválasztani egy kis részt, hanem a paramétereket valahogy korlátozza. Tegyük rá ezt a következő görbét, megint kapunk egy ilyen típusú halmazt. Tehát valahol ezen belül kell lenniük a paramétereknek, mert a szupernovák erre korlátozzák. Ugye történelmileg ez úgy volt, hogy egy francia kutatócsoport kezdett, hogy tizenvalahány évvel ezelőtt ezzel foglalkozni. Aki nem ismerős a nagyipari jellegű csillagászatban, annak azt is tudni kell hozzá, hogy a nagy távcsövekért sorban állás van. Tehát tudományos projekteket kell benyújtani és pályázni, és az emberek akkor kap, mit tudom én, 3 órát, 2,5 év múlva. Egy éjszaka, ha akkor éppen esik, akkor pech. Tehát, és akkor, tehát jó, nem feltétlenül ilyen a dolog, ugye a Bakos Gazsi féle csoport az zseniálisan csinálja, mert épített magának távcsövet, és azt csak ők használják nyilván, és akkor csak annyit kellett csinálni, hogy bekérincsérték magukat, hogy különböző csillagvizsgálókba Amerikától Ausztráliáig, meg Namibiáig letehessék a távcső, az automatikusan, hogy érzékelő, hogy esik az eső, vagy nem esik, akkor kinyitja magát, hogyha nem esik, és fényképez, aztán becsukja, és elküldi interneten az eredményeket, szóval a helyieknek nincs vele gondja, és nem konkurense az ottani távcsőzőknek. Na, a legtöbb távcső az nem így működik, hanem sorba kell érte állni. Ezért mit csinál egy csillagász, aki természetesen meg akar érni a tudományából, és ezért ehhez publikálni kell. Kinéz valami olyan objektumot, vagy az égnek egy olyan részét, akkor garantáltan van valami, és akkor azt fényképezi néhány órán keresztül, aztán feldolgozza. Ezek a franciák azt akarták, hogy nézzük csak úgy az eget, hát ha éppen robban arra egy szupernova. Először mindenki hülyének nézte őket, és nem akartak adni rá távcsőidőt, aztán nagy nehezen összekérincsétek annyit, hogy méricskélhettek, és mondták, hogy hát ugyan már. Elkezdtek azért néhol pukkogolni ezek a SN1 egyár szupernovák, gyűjtötték az adatokat. És akkor már 42 összejött, akkor azt mondták, hogy mint tudjuk, a 42 az az élet, világegyetem, és minden kérdése pontosan válaszhat, akkor bizonyára elég lesz egy publikációhoz. Akkor 42 adatra már tudtak illeszteni egy görbét, és az jött ki, hogy ott vagyunk valahol. Mindjárt megmutatom, hogy hogy kell interpretálni ezt. Mindesetre ez egy részhalmaz az ábrának. Na most ezeket az ábrákat még egy technikai dolog. Ezt sokféleképpen lehet paraméterezni. Ahogy a szaklapokban megszoktak jelenni, ott nem így helyezkedik el ez a két körbe, ezeket én számoltam át. Ott valahogy, nem tudom, hogy szándékosan vagy véletlenül, ott úgy szokták lerajzolni, hogy a két görbe merőlegesen metszi egymást. Tehát a zöld meg a kék folt, hát ez mondjam, táblázatkezelési vagy grafikonkezelési technika. Ha merőlegesen metszik egymást, akkor hol lehet mondani, hogy az egyik adat eldöntötte ezt, másik adat eldöntötte, ez a kettő az már milyen jól metszette egymást, ott kaptunk egy pontot. Hát így kevésbé elegáns így a metszés, de így jobban lehet látni az összehasonlítást azokkal a paraméterekkel, amiket. Na van egy harmadik mérés is. Az pedig az a sokat emlegetett Sloan Digital Sky Survey, tehát a galaxis statisztikai mérés, amit 6 éven át végeztek egy szintén speciálisan erre épült távcsővel, ahol több százmillió galaxisnak vették fel az adatait, és azok közül kb. Milliónak a térbeli adatait is vöröseltolódással, tehát valódi térbeli térképet kaptak. Ez az adathalmaz, ez publikálva van, mellékesen közben felfedeztek egy csomó kisbolygót, újfajta csillagtípusokat, meg mindent, ami még belefér, legtávolabbi kvazárt, szóval ami van az égen, az mind belekerült a látómezőbe. Az egész az fönn van, most már elérhető internetes kutatással is. És amiért ők végül is csinálták, az a galaxisok eloszlásának a vizsgálata volt. Galaxisok eloszlását megint valami olyan módon szokás vizsgálni, mint ahogy ott a háttérsugárzással kapcsolatban mutogattam. Korrelációkat vizsgálnak. Mit is jelent? Ha itt van egy galaxis, mi a valószínűsége annak, hogy tőle bizonyos távolságban van egy másik? Ha itt van egy és tőle bizonyos távolságban egy másik, akkor mi a valószínűsége annak, hogy egyiktől ilyen másiktól olyan távolságra van egy harmadik? Így módon lehet vizsgálgatni azt, hogy milyen az eloszlás. Már amikor az első ilyen számítógépes nyomatok készültek a galaxisok eloszlásáról a 70-es években, az is már lenyűgöző volt, most meg hát mindenféle térbeli ábrákat lehet megcsodálni. Az ember azt látja, hogy ez olyan, 1 millió galaxis volt egy ilyen kinyomtatott ábrán, olyan, mint egy csipkefüggöny.
nem úgy néz ki, mint amit az ember elvárna, ilyen kis gombócok. Összesűrűsödött az anyag, azon belül még kisebb sűrűsödések, meg még kisebbek. Nem, ilyen hálószerű struktúrát lehet látni. De ez természetesen nem az igazi térbeli galaxis eloszlás, hanem annak az éggömbre vett vetülete. Ahhoz, hogy az igazi térbeli eloszlásról tudjunk valamit, az meg kell mérni egy csomónak a vörös eltolódását. El lehet képzelni azt, hogy a térbeli eloszlás az egészen más, és annak a vetülete lesz ilyen furcsa. Tessék például elképzelni ilyen tekerődő ostort, vagy valami ilyesmit, és annak a vetülete például metzi önmagát, vagy ilyen éles csúcsa van, tehát az árnyéka. És ezek vetítési effektusok. A valóságban nincs semmi csúcsa, de mégis úgy néz ki, mintha ilyen lenne a vetület. El lehetett volna képzelni azt, hogy amit az éggömbben látunk, az egy ilyen mesterségesen létrejött vetítési effektus, és nem ilyen az eloszlás. Ahhoz kellett ez a térbeli dolog. És persze aztán utána, miután megszerezték ezeket az adatokat, elkezdték feldolgozni ezeket a galaxis eloszlás függvényeket kiszámítani. Na, az így kapott kísérletadók megint csak kirajzolnak egy halmazt ezen az ábrán. Az ember azt várná, hogy valami ilyesmit fogunk kapni. Hol van ez? Ugye? És akkor ennek a kettőnek ez a metszete, annak a kettőnek az, annak a kettőnek az a metszete. És akkor fújhatjuk, akkor döntsük el, hogy melyik kettő a jó. Mi következnek? Akkor tegyük fel, hogy ez lett volna a mérés eredmény, akkor mit kéne csinálni? Azt mondani, hogy a modellünk, az a kétparaméteres modellcsalád nem elég. A kétparaméteres síknak nincsen olyan pontja, amely mindegyik kísérleti eredményhez igazodik. Hát nézzünk bonyolultabb modelleket. Engedjünk meg még valamit az univerzumnak, hogy hadd legyen nagyobb változtatási lehetőség, vagy valami egészen másfajta, a steady state modellt, vagy a csoda tudja micsodát. Nézzünk körül. Ehelyett nem ez történt, hanem a valódi görbe az itt van. Tökéletesen metszik egymást, hogyha pontosabban rakom egymásra, akkor még tökéletesebben metszik egymást, de azért vannak ott a koordinátatengelyek, hogy tényleg elhiggyék. Ezek így összejönnek. A három egymástól teljesen független mérési eredmény az mi, ugye külön-külön egyik sem mondja meg egyik paraméternek az értékét se, de a háromnak a metszése elég pontosan meghatározza azt, hogy mennyi ez a kis h és mennyi az a lambda érték. Na, ezek után már csak azt kell csinálni, hogy erre az ábrára rátesszük azt a korábban már szereplő görbét, ahol a piros, meg a zöld, meg a kék görbék szétbontották a tartományt a különböző lehetséges világegyetemeknek megfelelő tartományokra, és akkor el tudjuk dönteni, hogy milyen a világ. És egy érdekes meglepetés ér bennünket. Mind a három mérés, ugye együttesen határozták meg azt a pontot, na jól rajzolom, oda középre kerül a pont, de mind a három mérésnek önmagában is van egy jól hangsúlyozható eredménye. Tessék ránézni, hogy mit jelöl a szupernovás mérés. Az durván azt mondja, hogy rajta vagyunk a piros vonalon. Mi volt a piros vonal? A zárt világ és a nyílt világ közti határ az, ahol éppen sík a térnek a geometriája. Tehát, hogyha csak azt a mérést végezték volna el, akkor azt mondanánk, hogy a tér sík. Nem tudjuk, hogy a világegyetem gyorsul vagy lassul a tágulásban, de a térbeli metszete is sík. Ha csak a szupernovás mérést végeztük volna el, annak mi az információja, hogy fölötte vagyunk a kék vonalnak. Okay? Azaz, a világegyetem gyorsul. Amit alatta van, az a lassuló, ami fölötte van, az a gyorsuló. Tehát önmagában annak is van információja, és ez tényleg így is jelent meg, hogy a szupernovák segítségével kimérték 97 környékén, hogy a világegyetem gyorsulva tágul. A harmadik adat pedig lényegében meghatározta ezt a H-t, tehát ami a vízszintesen van fölírva, durván a Hubble halandót meghatározta ez a harmadik mérés önmagában. A grafikonról le lehet olvasni így az egyéb, a másik koordinátát is, és utána ezeket fel lehet dolgozni, de meg lehet nézni, hogy akkor ez az előbb berajzolt görbék közül melyiknek felel meg, és hát ennek felel meg, amit az előbb már egyszer mutattam, hogy ilyen lesz a világ, tehát a világegyetem tágulása az ennek megfelelően történik. És most ott vagyunk a görbének azon a szakaszán, ami már a fordulóponton túl van, azon az inflexiós ponton túl, most már a gyorsuló szakaszon vagyunk. És akkor le tudjuk olvasni az univerzumnak az ismert, vagy ebből ismerhető tulajdonságait, hogy nyílt, tehát végtelen, sík a geometriája, időben végtelen lesz, és pillanatnyilag gyorsul.
Ez eddig kérdés volt, mert egyszerűen a modell megengedett rengeteg különböző, ez most elég szétcsúszott, bocsánat, megengedett sok különböző lehetőséget, de a mérési eredmények egyértelműen kijelölték, hogy melyik tartományban. Persze még lehet finomítani, módosítani, bejelvinni, de ahhoz képest, hogy eddig teljesen laza volt a dolog, akárhol lehetünk a síkon, most ott vagyunk, 1% pontosággal meg tudjuk mondani az adatokat. Erre mondják azt, hogy megszületett a precíziós kozmológia. Mellékesen kiderült, hogy Einstein nem tévedett, vagy tévedett, amikor azt mondta, hogy tévedett, mert van kozmológia állandó, határozottan nem nulla. Nem ezen a ponton vagyunk, kicsit összerakom, hogy jobban látszom, tehát nem ezen a görbén vagyunk, hanem határozottan fölötte, kozmológia állandónak az értéke nem nulla. És ugye, amiről az előbb beszéltem, hogy a kozmológia állandó nélküli modellből nem jött ki a statikus világ, de kijött a táguló, kozmológia állandósból kijött a statikus, de nem csak az jött ki, hanem ez a sokféle modell, amit berajzoltam, egyebek között az is, ami jól illeszkedik a valósághoz. Tehát most már Einstein megdicsőülhet, hogy mégiscsak van kozmológia állandó, jól tette, hogy bevezette az egyenletbe. Persze most akkor megkérdezhetjük, hogy mi a csoda az a kozmológia állandó. Mielőtt odébb mennénk, szeretném még megmutatni, hogy mit kell ezen érteni. Hát ezeket az adatokat fel lehet dolgozni, és át lehet fogalmazni úgy, hogy mi az univerzum anyagi összetétele. Tehát ebből a két adatból, amit itt leolvasunk a koordinátatengelyeken, abból ki lehet okoskodni, ezt inkább nem mutatom, ki lehet okoskodni, hogy miféle paraméterei vannak a világnak. Egyebek között kijön mellékesen az, hogy mennyi az univerzum életkora, az is ebből jött ki. Addig azt mondták, hogy 10-20 milliárd év között valahol, vagy mondjuk kb. 15, most már tudjuk pontosabban, hogy 13,7, ezekből a paraméterekből számolható ki. Másrészt kijött az univerzumnak számos másképp megfogalmazható tulajdonsága. Tudományos tanulság az, hogy elegendőek ez a két paraméteres modellcsalád, elegendő az összes eddigi kísérleti adatnak az értelmezéséhez. Tehát ez a háromféle mérés, amiről beszéltem, meg plusz az, amit korábban mondtam, hogy a háttérsugárzás fluktuációi nem csak egy pontot jelentenek, hanem konkrét görbét is tudtak adni, és ahhoz is hozzá tudtuk illeszteni a mérés eredményeket, azt jelenti, hogy nem kell még ezoterikusabb és bolondabb elméletek között keresgélni. Másrészt azt is mondhatjuk, hogy a Friedman modellek nem elegendőek. A valódi mérési pont az nem illeszkedik a három Friedman modellhez. Amikor megkérdezzük, hogy azok közül, a görbék közül, amik a könyvekben szerepelnek, melyik valósul meg, egyik sem. Hát akkor hogy? Nem ezek a lehetőségek? Nem. Ha beveszünk a kozmológiai állandót, akkor végtelenszer több lehetőség van. Viszont a mérések azok közül már kiválasztották azt, hogy melyik az, ami megvalósul. Jó, ugye Okkan Barotvájára hivatkozhatunk megint, ami azt mondja, hogy minél kevesebb alapfeltevést kell feltenni, és ha azzal meg tudjuk magyarázni a tényeket, nem kell mindenhez külön magyarázgatás. Hát ez a két paraméteres modellcsalád, ez egy nagyon kis gazdaságos, tudományos elmélet, abból le lehet vezetni az észlelt világunknak a tulajdonságait. Meddig kell ezt, hogy kell mondani, a tudomány csúcsának tekinteni, mindig mondhatjuk, hogy a tudomány jelenlegi állásai szerint így van. Amíg magában a modellben nem találunk esetleg ellentmondást, ez nem valószínű, de előfordulhat. Másrészt olyan újabb tények nem merülnek föl, amik további magyarázatot igényelnek, és ebből nem vezethetők le. Ez természetesen mindig így történik, hogy újabb finom adatok már nem hozhatók ki a régi modellből, azt akkor tovább kell fejleszteni. Eldobni nem fogják teljesen. Nem fog azt kiderülni holnap után, hogy mégiscsak éppen nagy recs irányába merővonalon vagyunk. Hát ezt egyszer mindenkorra megmérték. Viszont ezekből össze lehet rakni az univerzumnak a személyi igazolványát, elnézést, angolul van, ez is megértsék. Tehát a neve a mi világegyetemünk, kora 13,7, a billió az ugye angolul az a milliárdnak, tehát 13,7 milliárd év, nyílt topológiája, tehát térben végtelen, geometriája sík, a térbeli geometriája jelenleg gyorsulva tágul, a várható élettartama végtelen, tehát nem fog visszaroppanni önmagába, és mellékesen kijött az anyagi összetétele is. Hogyha visszahelyettesítgetjük az egyenleteiben a részleteket, most nem akarom részletelni, ebből jött ki az, amiről már korábban is szó volt, hogy az a közönséges anyag, ami a barionos, tehát abból barionokból összeállt atomokból áll, amiből mi is vagyunk, meg a csillagok, meg minden, amit néhány évtizeddel ezelőtt egyáltalán anyagnak tekintettünk, az összesen 4% a teljes univerzumnak. A sötét anyag, amiről korábban szó volt, az a sötét anyag,
Hát azon lehet vitatkozni, hogy micsoda, de az, ami a galaxisokban hiányzott, vagy a galaxis halmazokban hiányzott, az körülbelül 24%-a az összanyagnak. És a 72%-a az meg a sötét energia, de ez együttesen pont 100%, és az a 100% minek a 100%-a? Annak a 100%-a, ami ahhoz kell, hogy pont sík legyen a geometria. Ha ennél egy kicsit több anyag lenne, akkor begörbülne, ha kevesebb lenne, akkor kihomorodna, és pont sík. Tehát annak pont a 100%-a megvan, ilyen anyageloszlásban. Persze lehet kérdezni, mi is az a közönséges anyag? Hát az, ami atomok, plazma, gáz, meg bolygók, meg csillagok, meg ilyesmi. Mi lehet a sötét anyag, erről a múltkor beszéltünk, lehet valami por, vagy nem világító gáz, de az csak kisebb mértékben, barna törpék, kihűlt csillagok, fekete lyukak, gravitációs hullámok, legnagyobb valószínűséggel még ismeretlen elemi részecskék. Egyrészt benne vannak a neutrinok is, de nagy valószínűséggel másfajta elemi részecskék. És mi az a sötét energia? Hát az, ami még sötétebb. Olyan értelemben sötét, hogy még kevesebbet tudunk róla. De majd mindjárt kidomáljuk. Hallottam egy ilyen levezetést, hogy E egyenlő MC négyzet, anyag egyenlő M-szer C négyzet, megszorozzuk sötéttel, akkor sötét energia egyenlő sötét anyagszor C négyzet. Ezt azért ne tessék túl komolyan venni. Tehát ez nem egy... A sötét anyagnak meg a sötét energiának nincs köze egymáshoz, és az M az ugye nem a matter, tehát az anyagot jelenti, hanem a mass. Na minden esetre a sötét energia, az egyrészt maga a kozmológiai konstans. Hogyha a konstans, akkor hülyeség energiának nevezni. Miért nevezhetjük mégis energiának? Az az Einstein egyenlet, aminek a megoldásait felrajzolgattam, az durván azt mondja ki, hogy a különböző anyagfajtáknak a hatása hogy görbíti a téridőt. Anyagfajtákat be kell írni az egyenlet jobb oldalra. Kicsit olyan, mint amikor az ember az elektrodinamikában felírja a Maxwell egyenleteket, és akkor ott két típusú egyenlet van. Az egyik megmondja, hogy adott elektromágneses hullámok hogy gyorsítják a részecskéket. Külső elektromos mágneses térben hogy mozog egy töltött részecske. Másik az, hogy egy adott módon mozgó részecske hogy kelt maga körül elektromágneses hullámokat. Na, ehhez hasonló felépítés az általános sötétítés elmélet is, és ott is olyan egyenletek is vannak, hogy beírjuk az egyenlet egyik oldalára az mindenféle anyagot. Ugye az minden anyagot be kell írni, nem csak a töltöttet, mert minden gravitációs hatása mindennek van. És a másik oldalon meg kijön az, hogy akkor hogy hullámzik a téridő, hogy görbül. Ilyen anyagfajták vannak. Most amikor Einstein beírta azt a kozmológiai állandót, azt az egyenletnek a geometriai oldalára írta be, a görbüléshez, de hát azt ugye mindenki megtanult, hogy az egyenlet egyik oldalára át lehet vinni a dolgokat az egyenlet másik oldalára, és akkor másképp interpretáljuk ugyanazt. Ami ott, mint egy geometriai, ilyen taszító erő, szétfeszítő hatás volt beírva, azt hozzáadhatjuk az anyagnak a tulajdonságaihoz. Múltkor beszéltem arról, hogy mi az anyagnak milyen tulajdonságai adják a gravitációt, nem tisztán a tömege, energiasűrűsége, energiaáramsűrűsége, feszültség, nyomás, meg ilyen típusú tulajdonságok járulnak hozzá. Hát akkor ehhez a részéhez, az egyenlethez átrakjuk azt a lambdát. Az azt jelenti, hogy van egy speciális fajta anyag, aminek ilyen járulékai vannak az összgravitációs hatáshoz. Mert tehát ez más ideológiája ugyanannak a dolognak. Viszont, ha már idáig eljutottunk, akkor az ember már azt is mondhatja, na jó, ez egy anyagfajta, hát akkor miért lenne annak állandó a járuléka? Hát lehet, hogy egyszer ilyen sűrű, másszor olyan sűrű, esetleg idővel elfogy, mert hirtelen egy új dinamikai szabadsági fok jelenik meg az egyenletben. És ebben az esetben akkor az már nem egy konstans, nem egy az egyenletbe beleírt állandó, mint a gravitációs állandó vagy a fénysebesség, hanem egy új anyagfajta, aminek saját története van, dinamikája van, és lenyomozható. És megkérdezhetjük, hogy mi a fene az. És akkor elsősorban adjunk neki nevet. Tehát akkor már nem kozmológiai állandónak kell nevezni, hanem valami anyagnak, és akkor ilyen furcsa neveket kapott, hogy inflaton, meg quintessencia, meg fantomanyag, meg egyebek, különböző szerzők különböző hülye neveket adtak neki. Na hát én a quintessenciát írtam be, ugye ez az ötödik elem a speciális típusú anyag. Természetesen azt jelenti, hogy nem tudunk róla semmit, azért adunk neki lírai neveket. De ez nem igaz, hogy nem tudunk róla semmit. Mindjárt megmutatom, hogy mit tudunk róla. Az ember felrajzolhatja az univerzum történetét. Szeretnék valamit mondani. Ezek a görbék, amiket itt most rajzolgattam, most már nem tudom visszatenni azt az egész, az a sokféle görbe, ez az univerzum anyagára vonatkozó bizonyos feltevés mellett rajzolható meg.
Tehát az Einstein-féle gravitációs egyenletekbe be kell tenni az anyagot, ami görbíti a téridőt. Milyen anyagot tettünk bele? Galaxis port. Az anyag jelenleg általunk ismert anyagnak a nagy része olyan formában van, hogy jó messzi van egymástól, sok pici kis részecske, és nem szorítja, nyomja, összefogja egyik dolog a másikát, hanem le se fütyüli egymást, nincs nyomása. Ez olyan, mint a sivatagi porfelhő. A sivatagi porfelhő is áramlik, érvényesek rá a hidrodinamika egyenletei, de nincs nyomása, nem ütköznek benne a részecskék. Ezt teszem be a egyenleteimbe, akkor jönnek ki azok a görbék. Ez jó közelítés érvényes jelenleg. De az univerzum kezdeti korszakaiba biztos nem lehet beleírni azt, hogy az anyag nyomása nulla. Hát akkor nagyon sűrű volt és forró. Ott egy kicsit másképp kell. Tehát azok a görbék, amiket rajzoltam, azok olyanok, hogy az eleje az biztos más, mert akkor más volt az anyag, más állapotú volt. Tehát ott akkor ki kell cserélni az egyenletekben az anyagnak az állapot egyenletet, például a forró kvark anyagra, vagy valami másra, és úgy megnézni a görbe elejét. Valószínűleg nem igaz a végén, amikor már el fog bomlani. Emlékeznek arról, hogy beszéltünk arról, hogy a proton majd elbomlik 10-30 valahányadik év után, ahogy a Kovács effektus mondja. Tehát majd valamikor elbomlik, akkor már nem kell beletenni az anyagba a gravitációs forrásként például a protonokat. Akkor majd megint más jellegűek lesznek az egyenletek. Mindenesetre a számítások azt mutatják, hogy 10-20 másodperctől 10-20 másodpercig az jó nagy tartomány, 40 nagyságrend, azon belül ezek a görbék érvényesek. A görbe eleje meg a vége az esetleg lehet más. Szóval ez mindesetre egy ilyen típusú korlátozás a modelljeinknek. Na és akkor ebből összerakhatjuk az univerzumnak az eddigi történetét. És akkor felismerhetünk benne valami érdekességet, csak keresem meg azt a görbét. Ez itt az univerzum történetére jellemző görbe. És ehhez tartozik egy időtábla is, ami elmagyarázza, hogy mi micsoda. Elfér együtt? Ugye kezdetben volt a Big Bang, fölfele a univerzum méretét rajzoljuk, erre meg múlik az idő. Kezdetben volt a Big Bang, és akkor egy lassuló tágulással ment a világ. Körülbelül 10-45 másodpercig semmit nem tudunk, mert az volt a kvantumgravitációs korszak. 10-34 másodperc környékén kezdődött az infláció, és ez alatt exponenciálisan gyorsulva tágult a világ. Hogyha itt éppen A volt a méret, akkor 16-on szorosára, ezt nem tudtam pontosan lerajzolni, tehát 16-on szorosára kitágult. Óriási méretekben kitágult. Ez az a pillanat, ami 10-32 másodpercben, ahol véget ért az infláció, és megtorpant ez a gyorsuló tágulás. A hirtelen fékezésnek az energiája hővé alakult, és akkor jött létre az a forró tűzgömb, amiben a részecske, antirészecske párok nyüzsögtek, és itt a termikus egyensúly uralkodott. Ez az a termikus egyensúlyi korszak, ami alatt az univerzum már lassulva tágult, és közben szépen sorba estek ki a termikus egyensúlyból a különböző típusú részecskék. Aztán egyszer csak elérkeztünk körülbelül 500 000 évvel a nagy bum után, hogy levált az atomokról a sugárzás, és itt ez a CMBR, ez a kozmikus háttérsugárzásnak az angol rövidítése, tehát külön vált a kozmikus háttérsugárzás. Innentől kezdve beszélhetünk az univerzumban egyedi objektumokról, eddig csak a forró plazma volt jelen, itt jöttek létre külön az egyik galaxis, meg a másik, meg az egyik csillag és a másik, tehát itt kezdődik a galaxisos csillagászati kor, valahol itt jött létre a Föld, tehát naprendszer és a Föld, és eközben az egész univerzum tágulása érkezett ehhez a nevezetes ponthoz, ahol a háttérben mindig meglevő sötét energiának a taszító hatása uralkodóvá vált. Már annyi, hogy a lassuló tágulás is tágulás annyira felritkította az anyagot, hogy már az anyagnak a sűrűsége által kifejtett gravitációs hatás az már nem elég, és a háttérben meglevő taszító hatás itt átváltott egy gyorsulásba. Lehet töprengeni, hogy mi lesz később. Tehát most valahol itt vagyunk, 10-18 másodperc tel a nagy bum után. Ha a kozmológiai konstans tényleg konstans, akkor ugye az lesz, amit az előbb mondtam, hogy az anyag egyre ritkul, a kozmológia állandó meg állandó, tehát ő tovább viszi a tágulást, akkor egy szép exponenciális görbe fog kialakulni, ahogy a de Sitter 1918-ban kiszámolta. Lehetséges, hogy
Na most jön ez, hogy nem tudjuk, mi az a sötét energia, de hát ez a része a görbének nagyon hasonlít erre a részére. Itt is exponenciálisan növekvő dolog van. Ezt a múltkor kidomáltuk. Mit csinálja a Higgs mező? A Higgs mező egy speciális anyagfajta. Úgy kell mondani, hogy relativisztikus skalár mező, de most ezt nem kell a technikai zsargon. Tehát az egy valamilyen típusú anyag, aminek olyan speciálisak az állapot egyenletei, meg a rá vonatkozó fizikai törvények, hogy bizonyos körülmények között gravitációsan, antigravitációs hatást fejt ki, és ezért gyorsuló tágulást okoz. Hát az egyik legtermészetesebb magyarázat azt mondja, hogy ilyen már volt, hát akkor most is biztos ez van. Csak hál' Istennek még nem ekkora volt a svunk, hogy 10-60-on szorosára felszórja a világegyetemet, amikor a csillagászok elmehetnek nyugdíjba, mert egy szál galaxis se fognak látni az égen, hogyha hirtelen szétszóródik minden 10-60-on szoros távolságra, hát akkor csak a nagy sötét lesz. És akkor akár fényszennyezés is lehet, mert úgy látunk semmit. Jó, tehát ez nem, egyelőre még csak éppen csak kezdődik az a bizonyos gyorsulási szakasz, és még nem tudjuk, hogy meddig fog tartani. De hát biztos ugyanaz okozta. Az előbb azt mondtam, hogy ott a visszamelegítési pontnál ott elfogyott a Higgs mező, lebomlott és átadta az energiáját a forró anyagnak. Az egyik lehetőség az, hogy nem fogyott el egészen. Még maradt belőle. Ő az a bizonyos kozmikus, vagy kozmológiai állandó, az maga a Higgs mező. Tehát az az anyagfajta, amit át kell vinni az egyenlet másik oldalára, nem mint egy beírt állandót, hanem mint egy bizonyos anyagfajta. Tehát az, ami egyszer már ott szerepelt, nagyon jól működött az elején. Múltkor elmeséltem, miféle kozmológiai problémákat oldottak meg az infláció feltételezésével. Tehát ugye tetszik emlékezni, a Higgs mezőt azt a részecske fizikából importálták, nem azért találták ki, hogy megoldják a kozmológiai problémákat, de ha már importálták és megnézték, hogy mi a hatása, inflációt csinál, és az meg megoldotta a kozmológiai problémákat, nagyon jó. Hát ha még maradt egy kicsi a Higgs mezőből, és akkor most ismételten nekilát és csinálja a dolgát. Hát ez vagy nem akar összeilleni azzal a modellel, amit ott konkrétan használtak az inflációnál, ott az van, hogy elfogyott. És akkor megint jön az a ötlet, ötvös bohóztól, nem baj, van másik. Ugye tessék emlékezni, a neutrinokkal nem lehetett pontosan kimagyarázni a Wimpeck-Pók hálóját. Olyan volt, de nem pont olyan. Na jó, hát akkor egy másik, ami olyan, mint a neutrino, csak nem pont olyan, és akkor az alapvető tulajdonságában megegyezik, de a konkrét numerikus értékek mások, és akkor lehet illeszteni, hogy jól megmagyaráz az univerzum. Hát akkor ez nem a Higgs mező, hanem a Higgs vesző mező, ez a másik Higgs mező. Matematikailag ugyanolyan jellegű tulajdonságai vannak, csak a paramétere egy kicsit mások. Ki mondta, hogy egy Higgs mező van. Egyik már elfogyott, leszerepelt, most jön a másik. Hát ha még van 20. Na most, amelyik, hogyha ez létezik, és tényleg ugyanolyan jellegű mechanizmus van, mint annak idején a 10-30 a másodperc környéken, hát akkor most ez megint az történik, hogy egy ideig, csak persze most lassúbb a skála, tovább tart, néhány száz milliárd évig tart egy ilyen gyorsuló tágulás, aztán megint elfogy ez az anyag, mint ott elfogyott, és akkor megint a gyorsuló tágulás átvált egy lassulóba. Tessék elképzelni, ezt sokszor lehet ismételni esetleg. Jár a Vidámparkba, és látta a lögd meg a kecskét, ott lát ilyen görbét. Meg kell lökni a nagy vaskecskét, és akkor megy, fölmegy, akkor kicsit így gyorsul, és stb. A tetején ott ül egy ember, akinek, ha jól meglöktük, akkor fenéken fogja bökni a kecske a szarvával. Tetszőlegesen sok ilyen huplit bele lehet tenni. Sőt, még azon is lehet töprengelni, hogy ha sok ilyen hupli van, akkor az arra rárajzolható átlag görbe az vajon lefele fog így kunkorodni, vagy fölfele fog kunkorodni. Tehát mint a síjelő, sok hupli, de az egész az egyre meredekebb lett, vagy egyre laposabb. Ilyesmit is el lehet képzelni. Tehát amennyiben ez egy anyagfajta, ami változik, fogy, átalakul másokká, akkor egy-egy ilyen gyorsulási szakasznak vége lesz, és az követi megint egy további tágulás, de nem gyorsuló ütembe tágulás. Ez van ott kék görbével berajzolva, vagy akkor ismét lesz egy olyan inflexiós pont, ahol a görbe görbületi irányt vált, most a exponenciális gyorsulásban, megint lassulásba fog váltani, és ez még esetleg ismétlődhet. Ez azon múlik, hogy konkrétan milyen ez az anyag. Hát ezt jó lenne kimérni. A Higgs mezőt sem ért még senki. Ugye múltkor beszéltem arról, hogy a Higgs részecskét azt most keresik. A közvetett hatásait, hogy a különböző részecskéknek tömeget adott, azt az elmélet jól leírta, és azt már egyéb következményeit ennek az elméletnek kimérték. Most keresik magának a Higgs mezőnek a kvantumát.
Ez a hipotétikus mező, ez a quintessencia, vagy sötét energia, vagy nevezzük, ahogy akarjuk, ami matematikailag ugyanúgy írható, mint a Higgs mező, sokkal kevésbé kézzelfogható, kevésbé ismerjük. Hiszen más hatásait azt nem tapasztaltuk. A Higgs mezőnek tudjuk azt a hatását, hogy te megadott a részecskéknek. Ez meg nem. Ez sokkal gyengébb, hát nem is csinál olyan gyors és olyan hirtelen rendülést. Hát valamit azért működik, az egész univerzumot most éppen gyorsuló tágulásba hozta, de sokkal kevésbé megfogható. Éppen ezért, amikor modellt csinálunk rajta róla, akkor rötyöket a ceruzánk, sokfélét lehet irkálni. És ez kísérleti kimutatástól rettentően távol van. Múltkor meséltem egyszer arról, hogy a sötét energia, a sötét anyagot azt lefényképezték. Tehát a galaxisok köré csoportosuló sötét anyagnak a gravitációs lencse hatását azt már ki tudták mérni, és tudtam mutatni olyan ábrákat, ami lényegében annak a fényképe volt. A sötét energia fényképét még nagyon sokáig nem fogjuk megkapni. Azt se tudjuk például, hogyha ez tényleg nem egy konstans, egy univerzális konstans, ami nyilván mindenhol ugyanaz, hanem egy anyagfajta, akkor ez például egyenletes elosztásban van-e az univerzumban, vagy ez is csomósodik, mint a sötét anyag. Sötét anyagról se tudták sokáig, hogy milyen, most már tudjuk, hogy csomósodik. A sötét energiáról gőzünk sincs. Amennyiben csomósodik, akkor például lehet, hogy az univerzum egyes részei jobban tágulnak, gyorsabban tágulnak, mint a másik. Akkor egy olyan rész, ami kisebb volt, az gyorsabban felfúvódik a másik rovására, ami lassabban tágul, és akkor a nagyságrendileg sokkal kisebb marad mögötte. Verseny, fúvódó, különböző fúvódó balonok. Ilyen is elképzelhető. Sok minden elképzelhető. Na és a még izgalmasabb dolgok, vagy még szörnyűbb dolgok, hogyha ez egy ilyen speciális anyag, ez a bizonyos X-mező, ami az inflációt leírja. Miért speciális? Mert a nyomása negatív, az állapot egyenlete, ami az energiája, energiasűrűség és a nyomása közötti összefüggés, az úgy szól, hogy a nyomás az mínusz egyszer annyi, mint az energiasűrűség. Közönséges anyagnál ez egészen másképp néz ki, de például a sugárzásra úgy néz ki, hogy a nyomás az energiasűrűség egyharmada. Pozitív mind a kettő, itt meg ilyen furcsa mínusz egy van. Hát akkor a fizikusok megeresztették a fantáziákat, hát ha még bonyolultabb, még furcsább állapota egyenletű anyagokat ki lehet találni. Azért ne tessék elfelejteni, a Higgs mezőnek van egy nagyon részletes matematikai elmélete, ami az ő dinamikájával foglalkozik, hogyha változik, akkor mit csinál? És ebből jött ki határesetként az, hogy amikor éppen nem változik, hanem nyugalomban van, akkor olyan, mint egy gáz, aminek ennyi az állapot egyenlete, mint ahogy az ember tanulta a P-szervé egyenlő konstanszor T állapot egyenlete, tehát ennek is van állapot egyenlete, csak más. De ennek csak akkor van értelme, hogyha már egyensúlyba jutott. Amíg nem volt egyensúly, akkor a részletes dinamikáját kell vizsgálni. Ha van ez a másik fajta anyag, akkor arra feltételezhetünk mindenféle teljesen vad állapot egyenleteket, és amögé pedig még vadabb térelméletet, ami annak a furcsa mezőnek a dinamikáját írja le. Ilyenekkel mostanában tele van a padlás, mindenki fölírja a lehető legrondább egyenletet, amit kibír találni, és megnéz, hogyha az érvényes erre a fantomanyagra, akkor abból vajon milyen termodinamika következik. Minden esetre lehet olyan állapot egyenletet felírni, hogy még annál is gyorsabb lesz a tágulás. Tessék megnézni, mi lenne? Ha elfogy az anyag, akkor visszatérünk egy ilyen lassuló táguláshoz. Ha konstans, ami annak felelne meg, mint hogyha ő egy természeti állandó lenne, akkor egy exponenciális görbé vagyunk. És ha úgynevezett fantomanyag, akkor az exponenciálisnál is gyorsabban fog tágulni. Mikor éri el az exponenciális görbe a végtelen? Hát ugye, mint tudjuk, Chuck Norris az már többször elszámolt végtelenig, de hát itt azért az exponenciális görbe az tényleg csak a végtelenben éri el a végtelent. De van olyan görbe, ami a végesben eléri a végtelent, ez pedig a hiperbola. Itt egy aszimptóta, és van olyan görbe, ami véges idő alatt elér odáig, és fölmegy a végtelenbe. És létezhet az egyenleteinknek olyan megoldás, hogy az univerzum ezt csinálja. Ugye, és akkor most jönnek a különböző bigek, mint tudjuk, ez volt a Big Bang, tehát a nagy boom. Ha lett volna visszapottyanás, az lett volna a nagy recs, a Big Crunch. Azt, amikor a végtelenségig megy, az a Big Chill, tehát a nagy brrrnek kell emlékezni, egyre hidegebb és tágabb lesz az univerzum. Ez viszont, amikor véges idő alatt szétszakad, ez Big Ripnek mondják, ezt a ripet, az a szalagok szétszépésének a hangját kell utána, így.
József Attila ezt is megírta. A törvény szövedéke mindig szétfoszlik valahol. Hát azt jelenti, hogy az összes anyag a térnek minden pontja a végtelenbe fog tágulni, és szétspriccel az űrbe. Most egy másképp is lehet mondani, úgy is lehet mondani, hogy megáll az idő. Tessék elképzelni, megy az idő, és ezen nem megy túl. Az anyag megy, egyre tágabb lesz, de az idő az nem akar erre idáig elmenni, mert már ezelőtt meg fog állni. Néhány hete megjelent valahol az interneten egy ilyen, és a magyar hírportálok is felkapták, hogy az új elmélet szerint az idő meg fog állni, és a világ a saját unalmába fog megfulladni, meg egyebek. Hát ez a modell, csak másképp kell kiolvasni. Ez már elég régóta ismert, hogy véges idő alatt elérjük a végtelent, akkor azt lehet mondani, hogy a végtelenig csak véges idő telik el, ez ugye ugyanazt jelenti. És az azt jelenti, hogy megáll valahogy az idő, ez ugyanannak a dolognak a másik kiolvasása. Lehetséges, hogy ilyen vége lesz a világnak. Természetesen ez akkor mindig meg szokták kérdezni, és az azt jelenti, hogy az én atomjairól külön leszakadnak az elektronok, és elmennek a végtelenbe. Ezt nem tudjuk, mert az egész kozmológia, amiről végig beszélünk, az ilyen nagy átlagolt anyageloszlásokra vonatkozik, hogy elkentük az anyagot az űrben, és úgy próbáltuk megoldani az egyenleteinket. Az, hogy ez atomi méretekben mit jelent, arról gőzünk sincs. Ahhoz megint csak a kvantumgravitáció elmélete kell, tehát hogy egy ilyen szétszakadó téridőben mit fognak csinálni a kis objektumok. Azt se tudjuk pontosan, hogy például a fekete lyukba zuhanó atomok mit csinálnak. Tudjuk, hogy egy hidrogénatom a fekete lyuk közelébe például, hogy átmérője 10-10 méter, de hossza 1 méter lesz. Úgy megnyúlik, spagettizálódik, de hogy utána mi történik, és hogy alkot-e molekulát ott a fekete lyukba, azt nem tudjuk. Hát, hogy mi történik az ilyen szétszakadó téridőben a benne levő objektumokkal, és hogy kell mondani, ez túléli a szerelem a Big Ripet, ezt még egyszerűen nyilván nem bírjuk kiszámítani. No tehát, mi ebből a tanulság? Az, hogy a kozmológiai állandó az van, a mérési eredményeink azt mondják, hogy Einstein nem tévedett akkor, amikor bevezette a kozmológiai állandót. És ennek a bizonyítéka az, hogy jelenleg az univerzum gyorsulva tágul. Ne tessék elhinni, amikor mindig megjelennek az újságok, hogy egyesek bebizonyították, hogy mégsem tágul gyorsulva. Nyilván most már ezzel lehet népszerűnek lenni, hogyha a közvélekedésnek ellene mennek. A mérések azok mindig bizonytalanok, és akkor azt mondják, hogy biztos rossz volt ez a szupernova mérés, lehet valami effektus, valami leárnyékolta, nem ilyen, nem olyan, sokféle mindent lehet mondani. Ez pillanatnyilag eléggé általánosan elfogadott dolog, hogy ez a gyorsulás, ez valós jelenség, nyilván kiderül persze, hogy nem, de azt nem az indexből fogjuk megtudni. Na mindesetre ez a jelenlegi hivatalos álláspont, azok a további görbék, azok meg a csoda tudja, hát nem tudunk semmit erről a sötét energiáról. Tehát egyrészt van a kozmológia állandó, a jelenlegi tudományos divat az, hogy nem szeretjük a természeti állandókat. Ezért beszéltem sokat a standardmodellről. Standardmodellben is azon dolgoznak, hogy minél kevesebb input paraméter legyen. Minél kevesebb adatot kelljen betenni, és minél többet lehessen belőle kiszámolni. Jelenleg 18 darab önkényes állandót kell betennünk a hivatalos standardmodellbe, és abból aztán elvileg minden kiszámolható, hogyha van elég gépidőnk, meg elég energiánk és pénzünk, hogy kiszámoljuk, de ezek független adatok. Hát ezt a 18-at mindenki soknak érzi, és a majdani egyesített elméletekben nyilván kevesebb lesz, és egyesek arra hajtanak, hogy a majdani végső elméletben meg egy paraméter se lesz, és kijön, hogy az egyetlen lehetséges világ az, ami a Pangloss-féle egyenlet leír majd, és akkor az az egyetlen és egyetlen módon lehetséges univerzum. Lehet, hogy ez jön ki, lehet, hogy nem, mindesre kevés paramétert írunk be. Ha most elkezdjük szaporítani az állandóknak a számát, akkor ellene dolgozunk ennek a tendenciának. Egy ideig az volt a tudományos tendencia, mindenki kitalált magának valami univerzális állandót, és mindenféleket megmértek. Aztán kiderült, hogy azok nem annyira állandók, hanem hogy meg lehet magyarázni, vagy is szeret vezetni másokra. Most inkább azt szeretjük mondani, hogy azok, amiket állandóknak tekintünk, azok valamiféle anyagfajtának a pillanatnyi állapotára jellemzőek. Tessék arra gondolni, amikor a múltkor a részecskék tömegéről volt szó. Részecskék tömege azért állandó, azért van nekik tömegük, mert kölcsönhatnak a X-mezőben, és azért állandó, mert a X-mezőm a pillanatnyilag nyugalomban van. Nem nagyon mozog az állandó érték körül. És ezért mondhatom azt, hogy a X-mező értéke konstans, és az szorzódik bele a részecskék tömegébe. Stimmel? Tehát egy olyan dolog, amit állandónak észleltünk és beírtunk a táblázatokba, az egy fajta anyagnak a pillanatnyi állapotának a következménye.
mert hogy a víz törésmutatója az függ a víz sótartalmától, hőmérsékletétől, stb. Valami ilyen értelemben kell ezt is érteni. Tehát a jelenlegi tudományos tendenciában az illik bele, és ezt szeretjük, hogyha a kozmológia állandó az nem egy állandó, hanem egy speciális anyagfajtának a megnyilvánulása. Jelöltünk van bőven. Az egyik az egy kicsit unalmas modell, hogy ugyanaz a szereplő, aki egyszer már jól szerepel, tehát a múlt heti főszereplők a Higgs mező, aminek a részecskéjét keresik. Vagy ő, vagy az ikertestvére, vagy valami hasonló, csak más paraméterű mező lehet. És a vadabb dolog az, hogyha még ennél is ortopédebb és kevésbé ismert dolog, akkor viszont még furcsább kozmológiai következményei vannak, és persze még furcsább részecske fizikai következmény, csak azt még nem sikerült kimagyarázni. Hiszen, hogyha van egy újabb fajta létező, egy újabb fajta mező, akkor annak is van kvantuma, ahhoz is tartozik részecske, az is részt vesz a részecske fizika nagy cirkuszaiba, és akkor azt is be kell venni a standard modellen túlmutató későbbi modellekbe, és meg kell nézni, hogy annak a részecskének, vagy annak a részecske családnak miféle következményei vannak a részecske fizikában. Tehát, hogyha az ember azt a zöld görbét próbálja odarajzolni, akkor azzal a részecske gyorsítóknak is programot adunk, hogy hát ha valamiféle furcsa dolgokat látunk. Ugyanakkor a részecskéseknek megvan a maguk programja. Következő héten majd arról fogok beszélni, hogy mi minden fajta olyan részecskéről beszélnek a részecske fizikusok, amiket itt eddig a standard modell tárgyásán meg sem említettük. Nagyon sokféle feltételezett részecske van, vagy inkább nincs. Szóval majd meglátjuk, hogy vannak-e. És azokat megint be kell tenni a kozmológiai modellekbe. Ha tényleg léteznek, akkor meg kell azokkal kapcsolatban is nézni, hogy vajon az univerzum történetek melyik korszakában játszottak szerepet, milyen szerepet gyorsítottak, lassítottak, mit csináltak, hogy barkácsolták a világot, és természetesen előfordulhat, hogy a későbbi történésekbe úgy szólnak bele, hogy egészen másképp fog folytatódni ez a görbe, mert olyan anyagok is szóhoz jutnak, amik eddig még nem szerepeltek. Na hát akkor a legközelebb ilyen típusú dolgokról lesz szó, és akkor az lesz ennek a sorozatnak az utolsó előadása. Köszönöm szépen a figyelmet! Köszönjük, Végé, nagyon köszönjük! Nagyon kimerítő előadás volt ez a mai. Hát ezt most én nem vágom, hogy ez itt miért van rohadtul letiltva. Ezt nem fogadom el. Nem vágom. Agyrákot kaptam sajnos, úgyhogy lehet, hogy a mai alkalom az most itt helyben véget ér. Ma egy picit így az áramkörökkel foglalkoztunk, láttunk érdekes jelenségeket. Ez például itt arra való, hogyha össze-vissza jönnek a jelek, akkor ez megoldja azt, hogy mindenképp... ezt máshogy is meg lehet oldani, de itt mindenképp akkor egyfajta jel megy tovább, ez pedig így össze-vissza van. Meg volt itt még ilyen érdekes dolog, hogy mi van akkor, hogyha olyan órajeleket kötünk egymás mellé, amelyek valamilyen eltéréssel mozognak, azt mondjuk nem sikerült őket szinkronizálni, fogalmam sincs, hogy lehet őket szinkronizálni, és akkor ilyen érdekes alakzatokat lehet csinálni, meg mindenféle loopot. Szóval hát, ja. Meg kéne tanulni, hogy olyan lehet számítógépet programozni, processzort, mi a lényege, és akkor ezt itt meg lehet csinálni. Ugye órajel kell hozzá, ami így kibe kapcsol, hát utána kéne néznem annak, hogy hogy működik egy ilyen jó processzor a számítógépekben. Na, ennyi lett volna mára, köszönöm a figyelmet, sziasztok!